Köszöntöm követőinket, azokat is, akik néznek, azokat is, akik hallgatnak bennünket. Új műsorrendünknek megfelelően 2 hetente csütörtök este 8 órakor kerülnek fel friss beszélgetéseink, a közbülső hetekben pedig hétfőtől csütörtökig 4 este 4 olyan műsorrészletet teszünk fel a YouTube-ra és a Facebookra, illetve hangban a Spotify-ra, az Apple Plus-ra és az egyéb szokásos felületekre, amelyek korábbi televíziós munkásságomat idézik vissza. Kérem változatlanul, hogy iratkozzanak fel a YouTube-on a csatornánkra, egyúttal köszönöm a nem kevesebb, mint immáron 180 000 nézőnknek, hogy az elmúlt közel 10 hónapban feliratkoztak csatornánkra. Ma 2 részből áll programunk, előbb lesz egy hosszú és alapos beszélgetés a világ helyzetéről, dolgaink állásáról, majd jelentkezik a Zöld és Zöld című sorozatunk soron következő epizódja, amelyben a kitűnő színművész Fürr Anikó klímaváltozással kapcsolatos hétköznapi praktikáit ajánljuk a figyelmükbe, azzal a nem titkolt szándékkal, hogy a bemutatott példákból esetleg önök is erőt merítsenek, és ezzel járuljanak hozzá a klímakrízis esélyének csökkentéséhez. A mai első témánkra térve, hétfő estig a nemzetközi közvélemény azt hihette, hogy talán csak fenyeget Vlagyimir Putyin, Oroszország elnöke, amikor hetek óta 150-190 000 katonát gyakorlatoztatott Ukrajna határainál, és bár az előjelek egyre fokozódtak, hétfőn este a feszültség gyors eszkalációjának lehettünk tanúi. Előbb Moszkva elismerte a Szakadár, Donyeczki és Luhanszki köztársaság függetlenségét, majd Putyin rögvest elrendelte az orosz fegyveres erőknek, hogy vonuljanak be az ukrajnai Szakadár területekre. Az orosz csapatok hétfőn éjszaka át is lépték a hivatalos ukrán határt. Bár az orosz katonák Putyin megnevezése szerint békefenntartóként érkeztek Kelet-Ukrajnába, de a mai fejlemények láttán, amikor is Oroszország totális támadás alá vett, azaz lerohant egy szuverén országot, Ukrajnát, már az is kijelenthető, hogy mindez egy 1945 óta nem látott háború előzménye csak. A háborúk pedig, mint tudjuk, arról szólnak, hogy ki tud több embert megölni, ki tud több házat, utat, várost és falut elpusztítani, ki tud több nőt, öreget, gyereket földön futóvá tenni. És hogy mi a tét? Nem létező fenyegetések elhárítása, nagyhatalmi mámorban szenvedő vezetők vágyainak kielégítése, tömegek elkábítása és megnyerése, hamis, birodalmi, nacionalista szólamokkal. Nem is olyan régen végigéltük a délszláv háborút, férfiak és kamaszok tömeges legyilkolásával, rengeteg hadizsákmánynak tekintett nő megerőszakolásával. Láttuk a végtelen hosszúságú sorokat a semmi felé menetelni, mert sehol sem várt rájuk otthon. Ugyancsak láttunk a szíriai háborúban menekülteket, akik az életükért küzdöttek, és akiket sikerült nálunk ős ellenségnek beállítani. Láttuk ugyanezt Ukrajna keleti határainál 8 évvel ezelőtt is. És most megint itt tartunk. A következő beszélgetést február 18-án, azaz a múlt pénteken este vettük fel Buda Péterrel, a nemzetközi kapcsolatok és hírszerzés szakértőjével, nem elsősorban az orosz-ukrán fejleményeket részletezve és elemezve, noha annak apropóján természetesen több szempontból mérlegeltük a kialakult helyzetet, de még inkább felmértük benne a világ állapotát, konfliktus forrásait, ezek összefüggéseit és lehetséges megoldásait, ugyanis meggyőződésem, hogy mindezekről lehet és kell is beszélni, mert fontos érteni, hogy mi történik már megint a közvetlen környezetünkben és a világban, illetve hogy mi miért történik, és ezek az események egymással hogyan függnek össze. Buda Péter ismét a vendégünk, aki már első alkalommal is nagy sikert aratott nálunk, hiszen azt a beszélgetést, amit tavaly július legvégén láthattak, hallhattak vele, ugyancsak erről a témáról, hogy tudni, merre tart a világ, az elmúlt bő fél évben nem kevesebben, mint 1 millióan nézték, hallgatták meg, tehát nagyjából minden 8. felnőtt. Pétert nemigen tudnám egyetlen szakmával vagy foglalkozással bemutatni, hiszen amellett, hogy korábban nemzetbiztonsági főtiszt, alezredes volt, diplomát szerzett vallástudományból, nemzetközi kapcsolatokból és hírszerzési tanulmányokból, mindezt különféle egyetemeken, az Egyesült Királyságban és az Egyesült Államokban, de kutatta a Közel-Keletet és az iszlámot is a jeruzsálemi Héber Egyetemen, jelenleg pedig egy Genfi Egyetemen folytatja doktori tanulmányait, és jelenleg ott is áll alkalmazásban. Mit szólsz hozzá, hogy jó fél éve ugye, hogy itt jártál, és
közel 1 millió, azt hiszem 996 000 ma, tehát 4000 hiány, 1 millió ember volt kíváncsi. Az eddigi 40 műsorunk közül a második legnépszerűbb a veled készült beszélgetés volt. Minek tulajdonítod ezt? A téma szerintem az ide vonzza az embereket, mert talán mindenki kezdi érzékelni, még hogyha nem is teljesen tudatosodik bennük, hogy kezd kibillenni a világa sarkából, illetve felhalmozottak azok a válságok, amelyek korábban a felszín alatt zajlottak már jó régóta. Tehát szó sincs arról, hogy a régi kerékvágás az nagyon jó lett volna, de úgy tűnik, hogy kezd a mennyiség minőségbe átcsapni, és rossz minőségbe, és szerintem mindenki érzi, hogy van valami a levegőben. Kezdjük akkor a legfontosabb kérdéssel. Magyarország két potenciális háborús térség közé beszorítva várja a fejleményeket. Mielőtt ennek részleteibe belemennénk, te hogy látod, kitörhet-e a korábbinál sokkal veszélyesebb háború Kelet-Ukrajnában, és kitörhet-e ismét a háború a másik egyre fokozódó helyzetet mutató térségben, a Balkánon, amelyről idehaza ugyan még nem sok szó esik, de a jelek azt mutatják, mintha a helyzet ott is fokozódna vagy éleződne. Az mindenképpen tény, hogy a jelenlegi konfliktus az magában hordozza az eddigieknél sokkal súlyosabb konfrontációnak a lehetőségét. Az ember elgondolkodik, van-e ebből kiút? Fel lehet ezt oldani, ezt a rengeteg fajta érdekellentétet, amelybe Oroszország mellett Kína, balkáni államok, kelet-európai államok is az Egyesült Államok mellett természetesen benne vannak. Én azt gondolom, hogy minél komplexebbé válik egy ilyen válság jelenség, és most ezzel állunk szemben, annál nehezebb kizárni azt, hogy a válságot elindító aktorok képesek kontroll alatt tartani a saját cselekedeteiket. Ezek azok az országvezetők, illetve világhatalmak vezetői, akik alapvetően azért nagy mértékben befolyásolják vagy meghatározzák a helyzet ilyen vagy olyan alakulását, ugye? Hát legalábbis próbálják meghatározni. Igen. Jelentős ugye a konfliktus Kína és Tajván között, de fokozódik a helyzet Kína és a dél-kínai tengerkörnyéki országok, illetve Kína és az Egyesült Államok között is, hogy Afganisztánról már tulajdonképpen ne is beszéljek, tehát mindezekre tekintettel és összefoglalva azt kérdezem így a beszélgetés legelején, hogy fenyegete szerinted egy újabb világháború veszélye? Az elmúlt alkalommal is beszéltünk arról, hogy a témával foglalkozó szakértők látják a veszélyét annak, hogy szándékolatlanul kitörhet egy olyan konvencionálisnak induló, aztán nukleárisba átcsapó háború, amely a természeténél fogva nem marad meg regionális keretek között. Tehát elméletileg ennek megvan az esélye, én sem zárnám ki. Azt megmondani, hogy most adott esetben ebből a konfliktusból válhat-e ilyen válság, ezt én azt gondolom, hogy senki nem tudja, az ezzel foglalkozó hivatásos intézmények és szervezetek sem tudják megmondani, de tartanak tőle. Tehát azért, ha valaki figyelemmel követi az ezzel a témával foglalkozó publikációkat, szakmai anyagokat, akkor érezhető egyszerűen a bizonyos értelemben a kétségbeesés is. És annak a tudatosodása, hogy a második világháború óta a legsúlyosabb konfliktus szélére kormányozza magát a világ, illetve jelenleg Európa, és tekintettel a különböző egyéb válságokra, amelyek itt ostromolják a világot, világjárványtól kezdve klímaváltozás és nukleáris proliferáció, stb. Mindezekre tekintettel egyre nagyobb az esélye annak, hogy egy nagyon picike ponton történik csak meg az elpattanás, és az egész rendszerre végzetes következményekkel járhat. Na akkor maradjunk egyelőre Európában. Oroszország ugye azt mondja, hogy elutasítja a NATO bővítést, és ütköző zónát, biztonsági zónát kíván létrehozni Oroszország és az Észak-Atlanti Szövetség, azaz a NATO között. Nem méltányolható-e, kérdezem, Putyin részéről az a követelés, hogy ne sorakozzanak fel a NATO erői egyre közelebb Oroszországhoz. A múltban ugye a kubai rakétaválság idején Amerika is roppant ideges lett, amikor 1962-ben Hruscsov atomrakétákat telepített Kuba szigetére. Itt azért nincsen arról szó, tehát, hogy a NATO atomrakétákat sorakoztatna föl Oroszország határai mellett. Az, hogy NATO országok veszik körül Oroszországot, ez annyit jelent, hogy ha megnézzük végig a balti államokat, néhány milliós országokról beszélünk, aztán Lengyelország, Szlovákia, Magyarország, Románia. Ezek az országok a saját hadseregükön túl elenyésző számban tartanak
NATO katonát a területükön. Most ennek a konfliktusnak a hatására küld a NATO megerősítést, de ezek azért a konfliktus szempontjából jelképes számok, néhány ezer főről van szó. De az, hogy folyamatosan közelítenek Oroszország felé, ez nem lehet egy jogos igénye Putyinnak, hogy azért egyre inkább szorításban érzi magát? A NATO nem támadó jellegű katonai szervezet. A NATO nem önkényesen terjeszkedik, hanem a különböző országok a saját biztonságukat, elsősorban egyébként Oroszországtól féltve, hívják fel a NATO-t arra, hogy vegye fel őket. Mi is ugye önkéntesen csatlakoztunk annak idején, az összes többi országnál ez a helyzet. Tehát a NATO nem kényszerít senkit sem arra, hogy csatlakozzon hozzá, nem is tud kényszeríteni, mivel a NATO hadserege eddig sehova nem vonult be, semmelyik országba, tagjelölt országba, vagy másik országba sem olyan szándékkal, hogy na akkor most csatlakozzál hozzám. Tehát igazából ezt lehet ebből a szempontból nézni természetesen, hogy mi Oroszországnak a biztonsági igénye, de lehet abból a szempontból is nézni, hogy mi Észtországnak a biztonsági igénye. Hát pont ezt néztem, hogy Európa területe, amin egy pillanatra megdöbbentem most, hogy utána néztem, 10.180.000 négyzetkilométer, Oroszországé 17.130.000 négyzetkilométer, és hogy csak egy országot említsek az érintettek közül, Litvánia területe 65.200 négyzetkilométer. Ha tehát a 17 millió négyzetkilométeres Oroszországnak szüksége van biztonsági zónára, akkor a 65.000 négyzetkilométeres Litvániának például hol marad a saját biztonsági zónája? Hát Észtország területe, illetve az említett balti országok területe sem sokkal nagyobb ennél, gyakorlatilag védhetetlen egy orosz haderővel szemben. Épp ezért van igényük arra, hogy legyen azért mögöttük egy nagyobb testvér, aki elrettentő erővel bírhat esetleges. Ez a NATO. Így van, pontosan, és hát őszintén szólva volt rá példa, hogy egy oroszok által dominált nagy birodalomhoz kellett tartozniuk. Úgyhogy nekik azért erre van előzetesen történelmi precedensük, az oroszoknak arra nem, hogy az észtek megtámadták volna őket, legalábbis a közelmúltban ilyen nem. Na most fordult akkor elő. milyen katonai stratégiai megfontolás alapozva tart igényt Oroszország a szomszédos országok feletti befolyásra, vagy ezen országok semlegességének a megőrzésére? Tegyük hozzá, hogy Oroszország egy imperialista ország, amely óriási területeket foglalt el, és ezért is került közel egyébként különböző egyéb országokhoz, mert hogy elfoglalta az egyéb országok és a közte levő területeket. Tehát azzal, hogy Oroszország elfoglalja ezeket a területeket, közel kerül nem feltétlenül baráti országokhoz, ezeket a baráti országokat, ha máshogy nem, akkor különböző fenyegetésekkel vagy gazdasági befolyásolással befolyása alá akarja vonni. Egyébként erre emlékezhetünk, mert Magyarország is egy ilyen szatellit ország volt, ugye a Szovjetunió időszakában nem voltunk a Szovjetunió tagja, mint a balti országok, de gyakorlatilag szatellit országnak számítottunk. Emögött mindenképpen ott van az orosz birodalmi gondolkodásnak a logikája, amely abban gondolkodik, és azt szögezi le mindenek előtt, hogy Oroszország egy nagy hatalom, és egy nagy hatalomnak joga van más az őt körülvevő országoknak a szuverenitását korlátozni. A nagyhatalmi logika ezt diktálja. De ez egy nagyhatalmi logika, vagy de facto ez így ki is van jelentve? Az orosz katonai doktrinából ez egyenesen következik természetesen. Erre hivatkozva mondhatják azt, hogy különböző országok jelentsék ki, hogy ők soha nem lesznek mondjuk a NATO-nak a tagjai, ami egyébként egy másik ország szuverenitásába való beavatkozás. Na most akkor nézzük a másik oldalról, hogy miért utasítja vissza a NATO azt az orosz követelést, hogy adjon jogi garanciákat arra, Ukrajna és Grúzia nem csatlakozhat a NATO-hoz. Azért, mert a jelenlegi nemzetközi rend az államok szuverenitásának az elismerésére épül, és egy állam szuverenitásának a részét képezi az, hogy milyen nemzetközi szervezetekhez vagy katonai szövetségekhez csatlakozik önkéntesen. Nyilván más lenne a helyzet, még egyszer mondom, hogyha a NATO egy hódító impérium lenne, amely elfoglalja azokat az országokat, amelyeket be akar kebelezni, de ugye nem erről van szó, hanem az önkéntes csatlakozásról. Na most, ha ránézünk a térképre, akkor látjuk, hogy Oroszország európai határain a következő országok vannak. Norvégia, Finnország, Észtország, Litvánia, Belarus, Ukrajna és Grúzia. Norvégia és Finnország kivételével ugye valamennyi szovjet tagköztársaság volt, csak a 90-es évek legelején váltak függetlenni ezek az államok. Közülük ma egyedül Belarus az orosz barát, vagy csatlós állam, a többiek ma függetlenek. Miért éppen Ukrajna kell annyira Putyinnak, hogy akár nemzetközi háborút is hajlandó érte indítani?
Nem csak Ukrajna kell Putyinnak, most a jelenlegi válság kapcsán is erre majd lehet, hogy később érdemes is rátérni. Én azt gondolom, hogy nagyon figyelnünk kell a Baltikumra is, ahogy egyébként a balti országok figyelnek is magukra, és folyamatosak azok a nyilatkozatok, amelyek próbálják a nemzetközi figyelmet is arra irányítani, hogy lehet, hogy Ukrajna árnyékában, vagy azt követően sor kerülhet egy balti műveletre is. Tehát Baltikum is nagyon fontos Oroszország számára, a nyilvánvaló tengeri kijárat ott indul a közelben az északi áramlat, gázvezeték, és a többi, és a többi. Ukrajnának nyilván a területe is óriási, van egy egyszerű földrajzi tényező is, amit tekintetbe kell venni. Oroszországnak gyakorlatilag nincsen úgymond természetes határa, mert hogy egy óriási nagy pusztaság húzódik gyakorlatilag Moszkvától a Ukrajnáig, és a Dnyeper folyóig, ami az orosz gondolkodás szerint kiszolgáltatottá teszi Oroszországot egy nyugatról érkező támadásnak. Akkor ott van ugye a Fekete-tengernek a kérdése, amelynek kapcsán én emlékszem, még jó 10-valahány éve foglalkoztam ezzel részletesebben, és akkor már lehetett avval számolni, hogy lejár az orosz hadiflottának a bérleti szerződése Szevasztopolban, amit ugye az orosz hadiflotta bérelt Ukrajnától, és hogy ebben az esetben természetesen Oroszország nem engedheti meg magának, hogy gyakorlatilag a flottája nélkül maradjon most idézőjelbe, tehát ilyen értelemben kiszolgáltatott maradjon egy másik szuverén országnak. A Fekete-tenger nyújtja ugyanis Oroszország számára a kijutást a mediterrán, a földközi tengerre. A déli partot Törökország szintén egy NATO tag foglalja el, Románia ugye és Bulgária van még szintén, amely ellenséges táborba tartozik, idézőjelbe. Tehát ez egy olyan katonai földrajzi logika, amely az oroszok gondolkodását ismerve, én teljesen biztos voltam benne, 100%-ig biztos voltam benne, hogy ez néhány éven belül a szerződés lejárta után ez be fog következni, és akkor ne felejtsük el a kelet-ukrán területeknek azt a jellegzetességét, hogy a nehéziparnak egy része az ott van, tehát hogy erre is igényt tart természetesen Oroszország. Úgyhogy hát van több minden tényező is, ami ezt a válságot ilyen értelemben indokoltá teszi. Na most már egy kicsit érintettük az imént, de mégiscsak konkretizálnám, hogy milyen jelek és bizonyítékok vannak arra vonatkozóan, hogy az orosz külpolitika expanziója valójában egyfajta birodalmi gondolatból adódik, és nem pusztán Oroszország biztonsági igényeiből. Bár némiképpen ellentmond a másik kérdésem, amit ugyancsak ide csatlakoztatnék, hogy miért éppen most támad ez az egész föl Putyinban, vagy az orosz vezetésben? Tehát, hogy most formálja meg az igényét ilyen hathatós és agresszív módon. Hát az utóbbi kérdéssel kezdeném. Nyilván idő kell ahhoz, hogy összerakják azt az erőt, azokat a képességeket, amellyel egy ilyen konfliktust sikeresen föl lehet vállalni. Ha visszatekintünk a rendszerváltás utáni orosz történelemre, akkor pontosan tudjuk azt, hogy a 2000-es fordulóig azért Oroszország eléggé rossz állapotban volt, és a későbbiek során részben Putyin hatalomra kerülésével, részben pedig az energiahordozók árának az emelkedésével el tudtak indulni egy katonai fejlesztési pályán. Ez egyébként ennek fontos lépései tették meg akkor, amikor Medvegyev volt az orosz vezető. Alkalmas volt arra ez a pozíciócsere, hogy akkor a világ felé azt kommunikálják, hogy ugye akkor emlékszünk még az Arnold Schwarzenegger is járt Moszkvába és a többi, hogy ők teljesen megváltoztak, és nincsenek konfrontációs szándékaik. Sőt, minap láttam a német televízióban 2001-ből Putyin nyilatkozatát, talán a német parlamentben mondta el, de lehet, hogy az Európai Parlamentben, mindegy is, hogy nagyon-nagyon ilyen liberális hangot ütött meg, nagyon békülékeny volt, nagyon együttműködőnek mutatkozott, de ez alatt a 20 év alatt, vagy ő mindig is az volt, akinek ma mutatja magát? Hát azt nehezen tudom elképzelni, hogy egy KGB-ben szocializálódott főtiszt liberális lesz, kifejezetten liberális lesz. Én inkább arra szavaznék, hogy ez egy taktikai kivárás volt, meg taktikai visszavonulás, ezt is ismeri a szakma, amikor az ember amikor érzi, hogy nem erős, akkor nem kötekedik a másikkal.
hanem erőt gyűjt. És erre kell jó néhány év, tehát azért nyilván vannak ott okos emberek, és fel tudják mérni, hogy a katonai titkosszolgálati vonalon a képes konfrontáció felvállalásról szükséges képességek kiépítése, felépítése mennyi időbe telik. De emellett egyébként a belső viszonyoknak a változás, nyilvánvaló változása, fejlesztése mellett számolni kell azzal is, hogy az Egyesült Államoknak a nemzetközi presztízse és az erre alapuló szövetségesi rendszer az rendkívül mértékben meggyengült, de én azt gondolom, hogy kimondható az, hogy a hidegháború vége óta most van a legrosszabb állapotban. Az úgynevezett liberális nemzetközi rend, amelynek a gerincét a transzatlanti együttműködés adja. Ennek a válságnak az egyik nagyon erőteljes motorja az a Donald Trumpnak az elnöksége volt, aki konkrétan kimondta, a Cressis Verbis, hogy ő nem hisz a multilateralizmusban, ami a kölcsönös kompromisszumokon és tárgyalásokon alapuló nemzetközi rendet jelenti, most így nagyon rövidre lefordítva, hanem ő az unilateralizmusban hisz, amikor ő majd az Egyesült Államok megmondja, hogy mi lesz, és akkor ilyen üzleti alapon kiegyezget különböző államokkal, de ő ilyen szövetségesi rendszerekben, meg ilyesmikben ő nem hisz. Ugye ezért... Érdekes, hogy akkor, amikor Trump uralkodott, vagy a Trump volt az Egyesült Államok élén, viszonylag békés volt az együttműködés Putyinnal, illetve Oroszországgal. Hát azt, hogy a színfalak mögött milyen képességek fejlesztése folyt, mondjuk orosz részről, ezt nem tudhatjuk, illetve most már sejthetjük, mert ennek az eredményeit azért itt vannak előttünk. Másrészt pedig azért az is ismeretes volt, hogy az előző amerikai elnök minimum barátibb hangnemet ütött meg az orosz vezetéssel, mint a jelenlegi. Tehát egy ilyen helyzetben nem is feltétlenül a célra vezetőbb a konfrontáció útját keresni orosz részről sem. A jelenlegi amerikai vezetés azonban visszatért a korábbi amerikai külpolitikai irányvonalhoz, és sokkal keményebben lép fel Oroszországgal szemben. Abban a két szerződéstervezetben, amit még december közepén talán Oroszország átadott az Egyesült Államoknak, illetve párhuzamosan a NATO-nak, előszeretettel hivatkoznak a biztonság oszthatatlanságára, mint az egyik alapelvre, ami tiltja, hogy bármely állam a saját biztonságát más államok biztonságának növelésére használja, illetve növelje. Ha ez az elv ezt jelenti, már pedig Moszkvában ugye így értik, akkor joggal merül fel az a kérdés, hogy mire gondoltak 2014 tavaszán, amikor annektálták a Krímet. Egy ország szuverenitásának ugye durva a megsértése, egyben a biztonságának megsértését is jelenti. Van humorérzékük is valószínűleg az orosz vezetőknek, mert hogy valóban a 2014-es események azért arról tanúskodnak, és akkor lehetne Grúziáról és egyéb esetekről is beszélni, hogy ez csak egyik irányban igaz. És hát ugyanúgy megint visszatérhetek a kis balti államokra, hogy mit mondjanak ők akkor szegények, amikor Oroszország telepít olyan haderőt, meg olyan rakétarendszereket, amelyekkel gyakorlatilag pillanatok alatt képes lenne őket elfoglalni. Nagyjából 60 órába telne a balti országok fővárosáig eljutni az orosz hadseregnek a jelenlegi szimulációk alapján 60 órába. Tehát akkor a biztonság oszthatatlanságának elve addig igaz, ameddig ez az orosz érdeket szolgálja, de fordított esetben abszolút nem ismerik ezt el? Oroszország birodalmi logikában gondolkodik. Tehát egy birodalom, egy nagy hatalom megengedheti magának, ami szabad ugye Mohamednek, vagy hogy is van ez a mondás. Igen, tehát, amit szabad Mohamednek, nem szabad a kisökörnek. Igen, így van. Igen. Mohamed akkor Oroszország, kisökör pedig a többi környező igen, mert azok kisebbek egyébként, tehát nyilván így is van. De még egyszer ugye ez abból a meggyőződésből fakad, hogy Oroszország ezt megengedheti magának, mert Oroszország nagy hatalom. Tehát Oroszország igényt tartat arra, hogy a környezetében levő kicsik korlátozzák a saját szuverenitásukat Oroszország biztonsága érdekében. Ez egy nézet, amivel lehet szimpatizálni, meg nem szimpatizálni, de ez az orosz gondolkodásnak a lényege. Na most, amint említettem, 2014 márciusában ugye elfoglalták a Krím félszigetet, illetve támogatást nyújtott Oroszország a Kelet-Donjec medence egy részét uraló szakadár kormányellenes lázadóknak. Ez a terület, ez a két megye Ukrajnához tartozik. Egyáltalán milyen alapon szól bele Oroszország annak a működésébe? Azon az alapon, hogy javarészt orosz nemzetiségiek lakják azt a két megyét? Igen, hát Oroszország azt mondja, hogy nem szól ebbe bele egyébként, de mellett hozzáteszi azt, hogy
az ott tartózkodó nagyszámú orosz lakosság hátrányos megkülönböztetést szenved el, és elnyomást alatt van ugye az ukrán által, ezért emeli fel a szavát ezen térségeknek az érdekében. De ha jól emlékszem, ezt legalább kétszer nemzetközi testületek, nemzetközi szervezetek ellenőrizték, hogy az Kelet-Ukrajnában élő oroszok valóban elnyomatásban élnek-e, és nem ezt bizonyították ezek a vizsgálatok. Hát vélhetően, azért ne legyünk naívak, ezek nyilván apropó körügyek arra, hogy Oroszország Ukrajnát a befolyása alá vonja. Most kérdés, hogy ez milyen formában fog megvalósulni, de a kitűzött cél az nyilvánvalóan ez. Putyin követelése az, hogy az ő ukrajnai visszavonulásának feltétele a NATO visszavonulása, vagyis hogy a NATO nem állomásoztathat a kelet-közép-európai térségben olyan katonákat és olyan katonai eszközöket, akik és amelyek 97 előtt még nem voltak ott. De ha jól sejtem, ez gyakorlatilag azt jelenteni, hogy megszűnik, vagy teljesen eljelentéktelenedik ezeknek az országoknak, vagyis a volt szovjet csatlós államoknak a NATO tagsága. Mi ugye 1999-ben csatlakoztunk a NATO-hoz. Nyilván a NATO-hoz csatlakozott országoknak a hadserege NATO hadseregnek számít, mert a NATO-nak nincs egy külön ilyen értelmevet hadserege. Amikor például most Romániába, vagy Lengyelországba, vagy a balti országokba érkeznek katonák, akkor azok valamelyik tagállamnak a hadseregéből verbuvált katonák. Abban az esetben, hogyha ezt a NATO-nak ki kell zárnia, akkor egyrészt vissza kell vonnia adott esetben Magyarországról is olyan légiszállítási egységeket, stb., amelyek tartósan itt vannak az országban. Másrészt pedig egy konfliktus esetén, mint például a mostani konfliktus, nem tehetné meg azt a NATO, hogy elrettentésképpen mondjuk felvonultassa a haderejének egy részét a konfliktussal határos országokban. Még egyszer hangsúlyozom, a mostani NATO felfejlődés az nem támadóképes. Tehát itt néhány ezer katonával nyilvánvalóan senki sem gondolja, meg lehet támadni Oroszországot, nem is áll soha az eszébe senkinek sem, de mindenképpen jelzi azt, hogy itt vagyunk, figyelünk, és azért mindent ne engedjetek meg magatoknak. Tehát, hogyha ezt a kitételt elfogadná a NATO, ami ebben a kívánalom listában szerepel, akkor gyakorlatilag az azt jelenti, hogy szögre akasztottuk a hangszert. Ilyenkor azért a szomszédos országok is könnyen destabilizálódhatnak. Gondoljunk csak egyszerűen a menekült válságra, és az ennek kapcsán adott esetben az adott országokba beszivárgó ellenséges erőkre, diverzáns akciókra, és a többi, és a többi. Tehát itt természetes igénye nyilvánvalóan ezeknek az országoknak. Itt megint csak arról van szó, hogy ha Észtország azt akarná, hogy ne jöjjön ide NATO katona, mint ahogy Magyarország ezt akarta, hogy ne jöjjenek amerikaiak, akkor nem jönnek ide. Tehát nem fogják elfoglalni Magyarországot, nem fognak itt ilyen légi deszanttal leszállni. Mert ez a tagállami szuverenitás kérdése. Pontosan így van. Tehát ettől nem kell tartani, viszont azon országok, amelyeknek vannak rossz történelmi tapasztalataik, és ezek még élőek ezek a tapasztalatok, és a balti államok esetében ezek egyébként nem is olyan régiek, hogy orosz beavatkozások, kibertámadás, egyéb titkosszolgálati akciók zajlanak a területeken, ezek az országok érzékenyek arra, hogy egy háborús konfliktus esetén, amikor adott esetben az is megtörténhet az éj leple alatt, átvitt értelemben, meg szó szerint is, hogy esetleg ők is sorra kerülnek, akkor azért legyen ott már egy figyelmeztetésképpen egy NATO által verbuvált hadsereg, mert akkor jobban elgondolkodik az orosz fél is, hogy támad-e vagy nem támad, hiszen sokkal könnyebben eszkalálódhat a konfliktus, az pedig nem biztos, hogy érdeke Oroszországnak sem. Orosz részről előszeretettel hangoztatják, hogy a nyugati hatalmak a hidegháború végén megígérték, hogy a NATO, idézem, egy hüvelyknyit sem fog keleti irányba bővülni. Putyin az Orbánnal folytatott legutóbbi tárgyalását követő sajtótájékoztatón egyenesen úgy fogalmazott, hogy a nyugat átvágta Moszkvát, amikor ígéretei ellenére 5 hullámban bővítette a NATO-t, noha erre hosszú éveken át az orosz elnök egyáltalán nem hivatkozott. Érdekes, mert ezt soha nem említette eddig a pontig. Ez most jutott eszébe Putyinnak, vagy a tényeknek valamiféle félremagyarázásáról van szó? Igen, erről elég sokat írtak az elmúlt időszakban a különböző intézmények elemzői is, és azt kijelenthető, hogy ilyenfajta legalábbis írásos ígéret nem hangzott el. Maga a jelenlegi orosz elnök is, még a 2000-es években is írásban is rögzítette Ukrajna területi integritásának az elvét. Tehát akkor nem volt ilyen hivatkozási alap erre a kérdésre.
nem akarja Oroszországot senki megtámadni. Miért is támadnák meg? Tehát ezt a NATO ezerszer kinyilvánította, nincsenek támadó fegyverrendszereik rendszerbe állítva a keleti szélén a NATO-nak, esze ágában nincs a NATO-nak, pláne Lengyelországnak és a balti országoknak, vagy Szlovákiának megtámadni Oroszországot, Magyarországról nem is beszélve. Tehát, hogy ezek olyan érvek, amelyek nyilvánvalóan nem a valóságos szándékot, a valóságos problémát, vagy a valóságos kifogást takarják, azt gondolom. Ezzel azt mondod, hogy Putyin is tudja ezt, persze. De akkor mi az ő célja? Egy új világrendet létrehozni, egy új világrendet felállítani? Ukrajna csak az első lépés, és aztán jön majd nem tudom én a balti államok és Európa lerohanása? A nemzetközi rend az átalakulóban van. A világháború után kiépült úgynevezett liberális nemzetközi rendnek az alapjai jelenleg elképesztő kihívás alatt állnak, hogy nagyon finoman fogalmazzak. Ezt Oroszország megérezte, nem volt nehéz, ahogy Kína is. És ráadásul egymásra is kacsintanak közben. Tehát ha valamikor, akkor most van arra esélyük, hogy újra osszák a lapokat. Kína globális szinten szeretné ezt végrehajtani, tehát globális szinten szeretné az Egyesült Államokat kitaszítani a vezetőszékből. Oroszországnak erre Európában van a legnagyobb esélye. Ennek a konfliktusnak az én meggyőződésem szerint az a célja, hogy éket verjen a NATO szövetségesek és a NATO európai tagállamai és az Egyesült Államok közé, és olyan döntés elé állítsa az európai országokat, amelynek a hátterét, amelynek a súlyát egy fenyegető konfliktus kirobbantásával próbálja hathatóssá tenni és alátámasztani. Ennek a hátterén azt várja, hogy az európai országok kihátrálnak az Egyesült Államok mögül, és belemennek azokba a követelésekbe, amelyeket az előbb említett két dokumentumban Oroszország megfogalmazott, melynek eredményeképpen az Egyesült Államok gyakorlatilag biztonságpolitikai értelemben kiszorul Európából. Ezt követően Oroszország eddig is már részint bevált oszd meg és uralkodj elve alapján képes lesz gazdasági, katonai eszközökkel húz meg, erez meg alapján olyan befolyást gyakorolni Európában, amely az ő érdekeinek megfelel. Ez nyilvánvalóan nem Európa de facto elfoglalását jelenti, de olyan befolyásra kíván szert tenni, amely az ő meggyőződése szerint őt megilleti. Ennek természetesen megvannak a maga taktikai húzásai, ehhez kell Ukrajna, ehhez kell a Balkán, ehhez kell bizonyos értelemben a Baltikum is, tehát ez egy sok lépcsős koreográfia, vagy dramaturgia. De nehogy egy egyedi válságot lássunk most, ez egy produkció, amely nagyon sok elemből építkezik, és sok esetben adaptálódnia kell azokhoz a hatásokhoz, amelyeket az első lépés kivált. Tennék egy oldalvágást, mert történt egy érdekes dolog, amiről talán meg kellene emlékeznünk. Több elemző is szóvá tette, hogy a magyar miniszterelnök ugye folyamatosan félti Magyarország szovjetását az Európai Uniótól, de nem félti a szovjet birodalom nyomdokain haladó Putyintól. Legutóbb, amikor Orbán Moszkvában járt és találkozott Putyinnal, szótanul állta végig tulajdonképpen az orosz elnöknek a sajtótájékoztatóján azt a mondatot, hogy a NATO térjen vissza a 97-es viszonyokhoz, holott ez Magyarország kiszolgáltatottságát is jelenteni. De Orbán, akinek ugye minden második szava a szuverenitás, Ukrajnának sem adja meg a jogot, mert ahogy figyelem, mélységesen hallgat ebben a meglehetősen kiélezett konfliktusban is. Lehet ezt másként értelmezni a magyar miniszterelnök részéről, mint a teljes alárendelődést Putyin birodalmi törekvéseinek? Hát én úgy fogalmaznék, hogy a jelenlegi magyar külpolitika az stratégiai szövetséget kötött az orosz külpolitikával. Ez szerintem nem egy titkos dolog most már. A legutóbbi évértékelő beszédből annak is a Balkán helyzettel kapcsolatos részéből ez szerintem teljes mértékben nyilvánvalóvá vált. Orbán évértékelőire utalsz. Igen, így van. Ez természetesen lehet egy külpolitikai értékválasztás, tehát erre joga van egy kormányfőnek. Nyilván mindenki eldönti, hogy ezt tetszik neki vagy nem, de ezt szerintem érdemes kimondani, meg érdemes ezzel tisztában lenni. Számos jele volt ennek egyébként az eddigiek során is. Számos olyan megmozdulás volt a magyar külpolitikának, amely ebbe az irányba mutatott. A jelenlegi konfliktus kapcsán valóban a magyar félviselkedés az több mint árulkodó, és a miniszterelnöknek például
a Balkánon az ortodoxia terjeszkedésével kapcsolatos kijelentése az egyértelműen ezt a szövetséget, hogy úgy mondjam, leplezte le, most idézőjelben feltételezni, nem leleplezni akarta, nem egyszerűen magától értetődő, tekint már rá ő is, hogy ez a szövetség ez létezik. Ezt mindenképpen majd szeretném egy külön egységben megbeszélni veled. Akkor viszont ismét visszatérve a fő csapás irányhoz, Joe Biden amerikai elnök pár napja a Fehérházból szólt, illetve üzent az orosz néphez, azt hangsúlyozva, idézem, önök nem az ellenségeink, nem hiszem, hogy véres, pusztító háborút akarnak Ukrajna ellen, egy olyan ország és nép ellen, amelyhez ilyen mély kapcsolat fűzi önöket. Biden beszédében óvaintette Vladimir Putyin elnököt Ukrajna megszállásától, szerinte, és itt jön az én kérdésem, ezzel a lépéssel Oroszország öncsonkítást hajtana végre. Ha Oroszország megindítja a támadást, akkor Ukrajna emberi veszteségei óriásiak lesznek, de Oroszország is hatalmas stratégiai árat fog fizetni. Hozzátette, a világ nem fogja elfelejteni, hogy Oroszország a szükségtelen halált és pusztítást választotta. Azt kérdezem tőled, hogy mit jelent az amerikai elnök részéről, hogy azzal a lépéssel, ha az oroszok megtámadják Ukrajnát, Oroszország öncsonkítást hajt végre, illetve Oroszország hatalmas stratégiai árat fog fizetni, ha egyszer a NATO nem vonul be, és ezt is leszögezte az amerikai elnök Ukrajnába, tehát a NATO ilyen formán távolról figyeli legfeljebb az eseményeket. De mit jelent az öncsonkítás, és mit jelent a hatalmas stratégiai ár, amit fizet majd Oroszország? Az öncsonkításnak nyilvánvalóan van egy teljesen szó szerint értendő része, mégpedig az, hogy itt oroszok támadnak meg részben oroszokat. Vagy, hát ugye Ukrajna és Oroszország között nagyon nagy a személyi rokoni szinteken történő összekapcsolódás. Nagyon sokan pont ezért berzenkednek orosz oldalon is ettől a háborútól. Hát sokáig egy országban voltak, sok a kulturális kapcsolat is a két nép között, és nagy az etnikai keveredés. Tehát ilyen szempontból ez egyértelműen szó szerint értendő egyszerűen, hogy bizonyos esetben saját magátnak a vérét fogja ontani. A stratégiai értelme vett öncsonkítás pedig szerintem azzal a függhet össze, amit Biden elnök kilátásba helyezett szankciók címén. A szankciókról pontosan még nem mindent tudunk, itt ugye egészen durva banki szankciókról, meg energetikai, az északi áramlat 2-nek a lezárásáról, és a többi is van szó, illetve különböző számláknak a befogyasztásásáról. A pénzügyi hadviselés, ami ma már egy általánosan gyakorolt ága a hadviselésnek, e tekintetben az amerikaiak eléggé jó potenciállal rendelkeznek, tehát nagyon ki van szolgáltatva az Egyesült Államoknak a világ ilyen szempontból. Tehát a különböző utalások, beruházások, befektetések, ezeknek a pénzeknek a mozgatása, részvények, tőzsde, stb. Ezekbe elképesztő módon be tud avatkozni az Egyesült Államok, és e tekintetben Oroszország még nem vált le a nemzetközi rendszerről. Tehát az internet szempontjából ezt már gyakorlatilag elérte, de ebből a szempontból ez még messze nem valósult meg. Ez akkora súlyos csapást tud gyakorolni az orosz gazdaságra, az orosz pénzügyi rendszerre? Hosszú távon igen, illetve szerintem nem is kell hozzá nagyon hosszú táv. Valamilyen szinten óriási felhalmozott valutatartaléka van Oroszországnak, tehát ki fogja egy darabig bírni. Ebben nyilván számolnak az Egyesült Államokban is, de azért ez nem korlátlan. Sokak szerint az amerikaiak azért is nagyítják fel a háborús veszélyt, hogy tovább rontsák az európaiak és Oroszország közötti viszonyt, és ezzel megágyazzanak az amerikai cseppfolyós földgáz szállítmányoknak, amely ugye drágább, mint az orosz gáz. Ugyanez egy szerintem végtelenül cinikus magyarázat, tehát hogy itt Amerika tulajdonképpen a saját érdekében jár el, mert ez azt jelenteni, hogy soha ne higgyünk a tisztességes vagy jó szándékokban, mert mindenkinek csak érdekei vannak. Tényleg mindenkit az érdek hajt, és nincs semmi más, ami szempontként megfontolandó? Anélkül, hogy nagyon ilyen grállovagoknak állítanám be az Egyesült Államokat, nem grállovagok, de nem is buták. Tehát, hogy ez egy iszonyatosan rövidlátó gondolkodás a részükről, mert sokkal nagyobb gazdasági káosszal fenyeget egy ilyen fegyveres konfliktusnak a kiélezése, mint amit lehetne kompenzálni egyébként az LNG gáz, a cseppfolyós gáznak a felfutatásával, az amerikai cseppfolyós gáznak a felfutatásával, ami egyébként sem állja meg a helyét, ez az érvelés, nem csak ebből a szempontból, amit az előbb mondtam, hanem abból a szempontból sem, hogy az Egyesült Államok pillanatnyilag mindent megtesz
annak érdekében, hogy alternatív gázforrásokat találjon az európai gázellátás megoldása érdekében, Katar és sorolhatnánk még néhány más országot. Emellett a cseppfolyós gáz kitermelés az nem úgy történik, hogy na, akkor még engedek egy kis gázt rá, mert még most el tudom adni. Van egy bizonyos kapacitás, amit elő tudnak állítani. Pillanatnyilag az Egyesült Államok máshonnan hoz el, például Ázsiába irányuló cseppfolyós gáz szállítmányt irányít át Európába, mert most megteheti, mert ott éppen enyhébb volt a tél, és nincs rá szükségük. De ennek is megvan a határa, megvannak ennek a korlátai. Tehát nem arról van szó, hogy többet termelnek most ki Amerikában, hanem átirányítják a máshova irányuló cseppfolyós gáz szállítmányokat. Emellett egyébként az Egyesült Államoknak meggyőződésem szerint nem érdeke az, hogy Oroszországról teljesen leváljon Európa energetikai értelemben, mert hogyha Oroszországnak az energiáját senki se veszi, akkor az Oroszország össze fog omlani. És annál nincsen rosszabb, mint hogy ekkora ország összeomlik. Tehát abból van igazából csak a nagy káosz. Úgyhogy én azt gondolom, nem érdeke semmiképpen sem az Egyesült Államoknak. De azzal a kijelentéssel egyetértesz, hogy Oroszország érdekek szerint gondolkodik, a nyugat pedig elvek szerint, és az egyik az érdekeiből, a másik meg az elveiből nem tud engedni? Én hiszek abban, hogy vannak érdekek felett álló elvek is, hogy ezek a külpolitikában milyen szinten érvényesülnek, az már egy következő kérdés. Még hogyha nyilvánvalóan érdeke az Egyesült Államoknak az, hogy Oroszország ne vonja befolyása alá Európát, és nevezhetjük ezt érdeknek, de mégiscsak, hogyha a hosszú távú következményeit tekintjük, akkor én azt gondolom, hogy a gazdaság kiszámítható működése, a nemzetközi kapcsolatok kiszámítható működése, a nemzeti szuverenitásra alapuló nemzetközi rend, a jogállamiságra alapuló nemzetközi rend, lehet, hogy ez érdeke egy globális gazdálkodást folytató országnak, de azt gondolom sokaknak érdeke is, és mondhatjuk azt is, hogy egy ilyen értelemben egy olyan elvről is beszélünk, amely noha érdekeket takar, de mindenképpen érdemesebb megfontolni, mint az önkényesen más országok területét elfoglaló külpolitikát. Ezen a ponton azért hadd jegyezzem meg, mert én abszolút nem vagyok ilyen szempontból idealista, hogy az Egyesült Államok is sok mindent csinált az elmúlt jó néhány évtizedben, ami alaposan megkérdőjelezhető e tekintetben. Tehát szó nincsen arról, hogy itt megint csak, hogy grál lovagokról lenne szó. Itt természetesen adminisztráció is válogatja, hogy éppen ki van hatalmon, hogy milyen külpolitikát folytat az adott ország, de hogy tehát ne ilyen értelemben ne fekete-fehérnek állítsuk be ezt magát az Egyesült Államok és Oroszországnak a párharcát. A bevezetőben említett titkosszolgálati eszközökről, amelyekkel a CIA nem csak az orosz támadás valószínű időpontját derítette ki, hanem az orosz invázió konkrét útvonalait és az egyes orosz egységekre bízott feladatokat is, lehet-e tudni valamit? Mik ezek az eszközök és hogyan működnek? Hát így nagyon általánosan nyilván van egy technikai jellegű hírszerzés, meg van egy emberi alapú hírszerzés. A technikai alapú az alapvetően műholdakkal és felderítő repülőgépekkel dolgozik. Itt van optikai alapú, tehát amikor egyszerűen lefényképezzük, amit különböző algoritmusokkal, szoftverekkel feljavítanak, tehát képesek ennek megfelelően akár különböző radarfelvételeket készíteni, illetve egy felvételt algoritmusok segítségével feljavítani, és van a különböző rádiófrekvenciákat befogó, tehát a rádiós kommunikációt befogó hírszerzési eszközök. Ha valaki érdekel, a Flight Radar nevezetű applikáción néhány felderítő repülőgépnek az útját nyomon tudja követni. Tényleg ez ennyire nyilvános? Így van. Az elmúlt jó néhány hónapban minden nap az amerikai légierőnek a felderítő drónjai, vagy különböző felderítő repülőgépei, vagy a brit légierőnek, tehát NATO gépek folyamatosan ott köröztek az inkriminált területek fölött, tehát a Fekete-tenger és Ukrajna fölött. Lehet látni ráállt ezeknek a gépeknek, hogyha az ember ismeri a jelzését, be tudja írni, és szépen látja azt, hogy milyen utat tettek meg, tehát egész nap
keresztül, oda-vissza, szépen kis vonalak segítségével jelzi ezt a térkép. Milyen megfontolás van mögött, hogy ezt nyilvánosságra hozzák? Olyan értelemben titkolni nem feltétlenül érdemes, hogy úgy is fogják tudni az oroszok, hogy ott vannak. Ezek a felderítő drónok egyébként jó magasan, tehát az utasszállító repülőgépek magasságán egy 6-7 kilométerrel fentebb repülnek, de hát nyilvánvalóan az orosz légelhárító radarrendszer az rendkívül fejlett, és ezekről tud akkor is, hogyha az Egyesült Államok ezt nem hozza nyilvánosságra. Az más kérdés, hogy civileknek nekünk szabad-e látnunk-e vagy nem, ezek szerint szabad, és tudunk arról, hogy dolgoznak, és éjjel-nappal gyakorlatilag sok esetben 0-24-ben fönt vannak, és követik a fejleményeket. Milyen megfontolás van amögött, hogy ezzel a mostani konfliktussal kapcsolatban Amerika folyamatosan most közzéteszi azokat a titkosszolgálati jelentéseket és információkat, amelyek az orosz csapatmozgásokról szólnak Ukrajna közelében, illetve minden résztudást Ukrajna orosz lerohanásával kapcsolatban folyamatosan közölnek. Ez nem egy vadonatúj taktika, nem a harcászati taktika, vagy nem tudom, hogy mondjam, része, hogy ezzel is visszatartsák, vagy elrettentsék az oroszokat az agressziótól? Igen, ez egy jó nagy kérdést nyit meg, ami szerintem egyébként nagyon fontos ennek a konfliktusnak az értelmezése szempontjából, és amelyről eléggé keveset lehet olvasni. Az orosz szemlélethez hozzátartozik az, hogy nem a külpolitika irányítja a titkosszolgálatot, hanem a titkosszolgálat irányítja a külpolitikát. Ez nyugaton máshogy van. Ez azt jelenti, hogy egy titkosszolgálati konspirációs szemlélet határozza meg az orosz külpolitikai mozgásokat, az orosz külpolitikai expanziót. Mindent egy nagy konspirációként fognak fel. Egyébként indokolatlanul a nyugati országok nem így működnek, még a rendkívül fejlett ilyen szempontból Izrael sem így működik. Sokkal inkább eseti, egyedi jellegű akcióik vannak, és nem egy nagy konspirációban élik az egész életüket. Az oroszok nagyon régtől fogva, a szovjet és azt megelőző cári időkre is visszavezetve, oroszokra nagyon jellemző ez a szemlélet. Ennek megfelelően rendkívül komplex művelet, egy katonai művelet náluk. De mit jelent ez a szemlélet, ez az orosz szemlélet? Ez azt jelenti, hogy egy háború nem akkor kezdődik, amikor eldőlnek a fegyverek. Ez a háború már elkezdődött. Már régen elkezdődött, és most nem is csak ezek a 2014-es eseményekre gondolok, hanem maradjunk csak most az elmúlt néhány hónapnál. Egy háborúnak része, alapvető részét képezi, szerves részét képezi az, amit az oroszok maszkirovkának neveznek, ezt így álcázásnak szoktuk lefordítani, és ez alatt ugye arra gondol az átlag ember, hogy egy álcahálót ráhúzunk egy tankra, és akkor nem látszik. Ez részét képezi ennek, de ennél sokkal bonyolultabb, komplexebb műveletről van szó. Ez azt jelenti, hogy amellett, hogy igen, leplezem a fegyvereimet is, de nagyon sok esetben olyan manőverezéseket hajtok végre az adott területen, amellyel megtévesztem az ellenfelet, a saját haderőmnek a nagysága, a támadásom időzítése és a helyszíne kapcsán, illetve általában a szándékaim kapcsán. Mindehez társul egy nagyon komoly információs, illetve dezinformációs művelet, amely hivatalos nyilatkozatok, vagy a közösségi hálón elindított különböző pletykákat is magában foglalhat. Ide tartozik ugye az ellenfél megtévesztésére vagy befolyásolására irányuló akciók. A befolyásolást egyébként sok esetben befolyásoló ügynökökkel hajtják végre, tehát olyan politikusokkal, akik elvileg az ellenfél táborában vannak, az ellenfél azt gondolja, hogy velük van az adott politikus, miközben voltak éppen az orosz érdekeket szolgálja, de bizonyos határok tiszteletben tartásával, anélkül, hogy teljesen leleplezné magát, tehát bizonyos esetekben együtt szavaz, orosz ellenes dolgokat megszavaz, pont azért, hogy ne lője ki magát, ne leplezze le magát, hogy más egyéb kérdésekben viszont, aminél van jelentősége annak, hogy ő mit dönt, vagy merre irányítja a folyamatokat, ott viszont még követőkre találjon. Orbán behelyettesíthető például ezzel a státusszal, amit most leírtál? Az tény, hogy azok a külpolitikai húzások, amelyeket most a magyar kormány Ukrajna vagy Balkán kapcsán folytat, azok mindenképpen az orosz érdekekkel megegyező irányba mutatnak. Tehát ez egyértelműen kijelentető, ez viszont nem titok, tehát hogy ez teljes mértékben világos. A mostani ukrán helyzet kísértetiesen hasonlít egy ilyen maszkirovkás akcióra. Az amerikaiak
ebben tisztában vannak. Tehát az amerikaiak nem ez egy ilyen összeesküvés elméletes gondolkodás, hanem pontosan tudják, hogy az oroszok így működnek. Tehát erre alapozva lövik ki előre az összes szóba jöhető, éppen soron következő provokációt, és hogy úgy mondjam, húzzák le róla a lepedőt, hogy az oroszok azt már ne tudják meglépni. Tehát ezt felismerve az amerikai vezetés döntött úgy, hogy minden titkosszolgálati jelentést közzétesz, hogy a következő orosz akciót, ami már terve volt véve, így módon leleplezzék. Így van, pontosan. Igazából erre nincsen jobb megoldás, mert tehát azt gondolom, hogy ez az ellentűz, tehát hogy akkor legyen minden nyilvános, mert a szóba jöhető lehetőségnek a tárházat olyan széles, hogy erre felkészülni egyébként titokban nem lehet. Ilyenkor le kell leplezni az összes lehetséges, már beazonosított, vagy pedig valószínűsített lehetőséget. Tudjuk, hogy ugye Putyin életpálya, ezt mondtad is, a KGB-hez kötődik, 98-tól a Szövetségi Biztonsági Szolgálat az FSB igazgatója lett. Mennyire nyomja rá az egész szemléletére, az egész látásmódjára, ezen belül is a külpolitikájára a bélyegét az a tapasztalat, amelyet ő a titkosszolgálatoknál szerzett? Meghatározó módon. Ráadásul tegyük ezt hozzá, hogy itt nem csak Putyinról van szó, tehát nem csak Putyin irányítja Oroszországot, ott is egy félreértés, tehát hogy azért nem ennél jóval többről van szó, de akkor erről beszélj, légy szíves, mert én azért magam is úgy gondoltam, hogy itt minden Putyin akarata szerint történik. Ennél komplexebb azért az orosz helyzet, ez egy ilyen, hogy is mondjam, ez egy kényelmesebb dolog ezt gondolni, de azért ott is vannak erőviszonyok, vannak állami igazgatási, regionális, stb. Szervek, amelyeknek az élén olyan személyek vannak nagyon nagy mértékben, akik egyébként szintén a korábbi biztonsági elitnek voltak a tagjai, tehát hadsereg vagy titkosszolgálatban töltöttek be szerepeket. Tehát a gondolkodásokat, szemléletüket ugyanez a szemlélet itatta át, amire már korábban utaltam is. Tehát ez a konspirációs, a nyugatot egy kérlelhetetlen, a Oroszország megsemmisítésére törekvő ellenfélnek tekintő szemlélet, amely folyamatos háborúban áll a nyugattal. Nem kapkodta el nagyon a megszólalást, hogy egy új mesdjét nyissak. Ursula von der Leyen, az Európai Bizottság elnöke, aki az Európai Parlament legutóbbi plenáris ülésén azt mondta, hogy Európa válaszlépései nem csak a vagyonok befagyasztásáról és orosz személyek utazási tilalmáról szólnak, hanem olyan technológiai eladási tiltásokról, amelyekben az EU globálisan vezető szerepet játszik. Engem már önmagában véve ez is meglepett, de biztos így van, ha a bizottság elnöke mondja. Az elnök asszony arra is felhívta a figyelmet, hogy az Európai Unió felkészült arra az esetre is, ha az orosz vezetés úgy dönt, hogy Európa energiaellátását fegyverként használja. Az unió vezetése modellek nyomán arra jutott, hogy ezen a téren a kontinens biztonságban van a gázellátás szempontjából, de diverzifikálnunk kell az energiaforrásainkat, hogy megszabaduljunk függőségünktől, az orosz gáztól. A kérdésem az, hogy szerinted ki fogja, ha egyáltalán ez lehetséges, megoldani ezt a helyzetet? Európa vagy Amerika? Hát szerintem Európa önmagában nem tudja megoldani, mert hogy ilyen, hogy Európa igazából csak egy bizonyos szintig van, tehát hogy teljesen egységes európai külpolitikáról, meg katonapolitikáról nem lehet beszélni szerintem, még hogyha vannak is erre irányuló szándékok, de facto ez azért nem teljesen így működik. Úgyhogy hát nem véletlen az, hogy azért alapvetően az euróatlanti együttműködés az egy szükségszerű fejlemény volt, és ez a világrend, ami erre alapult, ez csak ennek az együttműködésnek a nagyon erőteljes meglétére tudott alapozódni. Tehát akkor az egy megfontolás eredménye, hogy Európa ebben az egész ügyben a második vonalat képviseli, és Amerika az, amely viszi a primet? Az erőviszonyokból következik, illetve abból következik, hogy Európa nem teljesen egységes. És megint csak ne úgy képzeljük el Európát, hogy a NATO-t sem. Tehát ezek is ilyen mítoszok, hogy akkor van egy európai birodalom, aminek a végén tetején ott van egy uralkodó, aki irányítja a dolgokat. Ez egy adminisztratív testület van az élén az Európai Uniónak, és az Európai Unió azt csinálja, amit a legerősebb állami vezetők akarnak, ha akarnak éppenséggel, és amit nem vétóz meg mondjuk egy kisebb ország adott esetben. Tehát itt nagyon komoly megosztottságról van szó, nagyon nagy problémát jelent a biztonsági területen különösen
az, hogy mivel különböző nemzetállamokról beszélünk, ezért nincsen teljes mértékű titkosszolgálati együttműködés, és nem is lesz. Ezért nincs meg az a bizalom, ami például az Egyesült Államok és Nagy-Britannia között megvan, illetve az angol száz országok között megvan, akik nagy mértékben megosztják a titkosszolgálati értesüléseiket, és egymással sokkal nagyobb mértékben, mint az Európai Uniós országok teszik ezt. Ez utóbbi egyébként abból is következik, hogy az Európai Uniónak bizonyos országai jobb viszonyt ápolnak Oroszországgal, bizonyos országok pedig egészen rossz viszonyt ápolnak Oroszországgal, és a két pólus között vannak átmeneti esetek is. Akkor az is ugyancsak ezzel magyarázható, hogy amire az előbb is már utaltál, hogy Amerika tárgyal az európai gázszükségletről a világgal, és nem pedig Európa. Ez is szintén ugyanezzel magyarázható? Hát részben ezzel magyarázható, részben pedig azzal, hogy az Egyesült Államok képvisel akkora potenciált a lehetséges szóba jöhető felek előtt és számára, hogy képes befolyásolni ilyen globális folyamatokat is. Katar esetében is ugye fölmerült ez a kérdés, hogy akkor ők átirányítanak gáz szállítmányokat Európába, de ugye ők is bejelentették, jó, megteszik ezt természetesen, de megvan az a határ, ameddig tudnak terjeszkedni, mert hogy az egyéb piacaikat nem boríthatják föl. Tehát nyilvánvaló egy ilyen esetben sokkal többet számít az, hogy az Egyesült Államok elnöke, illetve külügyminisztere tárgyal ebben az ügyben, és vállal garanciát az esetleges problémák esetén, vagy pedig egy egymással is húzakodó Európai Unió. Ha már a gáznál tartunk, megmagyaráznád-e, hogy mitől szökött fel ilyen ijesztő mértékben az energiahordozók világpiacjára? Igen, ennek több oka van. Az egyik nagyon fontos oka az, hogy a Covid-járvány beálltával bekövetkezett gazdasági válságból való kilábalás az egyik pillanatról a másikra nagyon nagy mértékben megnövelte az energiaigényt, és ezt a közben visszább épített kitermelés nem tudta egyik pillanatra a másikra kompenzálni. Nagyon sok helyen elmaradt a feltárási technikának a fejlesztése is, amit most próbálnak bepótolni. Aztán Európában, például Németországban, amelyik ugye az ipari mozdonyt jelenti, és a legnagyobb gázfelvevőt, például a szénerőműveknek, meg az atomerőműveknek a visszaépítésével sokkal nagyobb az igény a gázra, viszont még alternatív energiaforrással ezeket a hagyományos fosszilis, illetve ugye a szénerőműveket még nem sikerült kiváltani. Úgyhogy több minden, ezt ugye ilyen tökéletes viharnak nevezik szakértők, energetikai szakértők, ami most így összeállt, és ugyanakkor természetesen a mostani ukrán konfliktusban Oroszország is azért játszik a gázcsappal, ami egyébként sejthető is volt, hogy így lesz. Sokan támadták is Európában is az Északi Áramlat 2-es gázvezetéket, amely Oroszországot köti össze ugye Németországgal, a Balti-tenger alatt, párhuzamosan az Északi Áramlat 1-es vezetékkel, kikerülve ezzel az ukrajnai tranzitot. Azt mondták, az Északi Áramlat 2 növeli Európa és Németország kiszolgáltatottságát az orosz gáznak. Mégis akkor miért ment bele ennek kiépítésében Németország és az Európai Unió, hiszen tudható volt, hogy ez valójában egy jelentős mértékű kiszolgáltatottsággal jár együtt. Alapvetően itt a német energetikai igények azok, amik felülírták a biztonságpolitikai számításokat, abból indultak ki, hogy olyan nagyon nem kell tartanunk nekünk ettől a konfliktustól. Amerika hagyományosan sokkal inkább tartott ettől, de ez is változott különböző adminisztrációkra, hogy ki mennyire tart ettől a gázvezetéktől. Természetesen a balti államok, Lengyelország hagyományosan nagyon ellene volt ennek a gázvezetéknek, tudván azt, hogy amelyik pillanatban egyébként ez egy konkrét elemzések is születtek erről, hogy amelyikben elindul az Északi Áramlat 2, Oroszország meg fogja támadni Ukrajnát és a Baltikumot. Ezt egy évvel ezelőtt, erről van szó? Igen, ezt évekkel ezelőtt már elemzések leírták. Pont ezért szálltak szembe a lengyelek és a balti államok. Itt most ugye lehet azt mondani, és sokan elemzők is állítják, hogy Németország e tekintetben egy opportunista politikát követett, véletlenül nem először a történelmében, és a saját rövid távú gazdasági érdekeit előbe helyezte a hosszú távú gondolkodásnak, ami fakadhatott abból is egyébként, hogy nem mérte fel adekvát módon az orosz külpolitikát mozgató szempontokat. Sokan egyébként, idézem, civilizációs, kulturális konfliktust is látnak az orosz nyugati szembenállásban. Ez nagyjából azt jelenti, amit az előbb leírtál? Igen, ennek nagy mértékben köze van ehhez. Ennek kapcsán érdemes utalni arra, hogy
hogy milyen szerepet tölt be az ortodox egyház a jelenlegi orosz külpolitika, illetve katonapolitika befolyásolásában. Már eleve ez lehet, hogy furán hangzik. Eléggé, így első hallásra. Hadd utaljak most egy nem is olyan régen megjelent könyvre, aminek az a címe, hogy Orosz nukleáris ortodoxia. Ez a könyv arról szól, hogy az elmúlt években, évtizedekben az orosz ortodox egyház hogyan vált egyé, hogyan integrálódott az orosz nukleáris erőkkel. Fokozatosan azt a szemléletet honosították meg az orosz hadviselés élét és legfontosabb aspektusát képviselő nukleáris erőknél, hogy nincsen orosz identitás, orosz ortodox identitás nukleáris erők nélkül, és nincsen orosz nukleáris erő az ortodoxia nélkül. Tehát egy kölcsönös identitásbeli egymásra utaltságotnak a nézete honosult meg Oroszországban ennek kapcsán. Ez amellett, hogy abban merül ki, hogy orosz balisztikus rakétákat szentel föl mondjuk egy ortodox pátriárka, meg az atom tengeralattjárókon elkíséri a különböző műveletekre a legénységet. Még egyszer alapvetően a szemléletbeli formálásban mutatkozik meg, ami azt jelenti, hogy az orosz külpolitikai szembenállást, az orosz stratégiai expanziót nagy mértékben az a szemlélet határozza meg, miszerint van a dekadens, hanyatló nyugat, a hanyatló latin kereszténység, ezzel szemben pedig van a hagyományos keresztény értékeket valló ortodoxia, amelynek Oroszország a védelmezője elsősorban a nukleáris potenciájával, hiszen az ugye az über, amiből több másnak nincsen. Ezért nevezik egyébként sokan a jelenlegi orosz elnököt a fekete internacionálé elnökének, a vörös internacionálé mintájára. Ugye a 20-as, 30-as, 40-es években a Komintern volt az, amelynek az ernyő szervezete alatt folyt a progresszív nyugati értelmiségnek a befolyásolása, és a megnyerése az akkor haladónak tűnő Szovjetunió ideológiája számára. Most ennek a hasonmása történik, csak fordítva, most a konzervatív, tradicionalista nyugati értelmiség és politikai elitnek a megnyerése folyik, azzal, hogy Oroszország az, aki még védelmezi ezt az igazi konzervatív keresztény értékrendet, európai értékrendet, amit Európa már maga mögött hagyott. De van ennek tábora? Vannak ennek követői? Vannak ennek követői, hogyne, abszolút, abszolút. Európában is vannak ennek követői. Egyébként ugye hallhattuk pont az előbb említett magyar miniszterünknek a évértékelő beszédében, ugye azt mondta, hogy a Balkán Európához való közelítésének az a fő célja, hogy a most hanyatló latin kereszténységet az ortodox kereszténységgel megerősítsük. Ha tisztában vagyunk azzal, hogy az ortodox egyház milyen szerepet játszik az orosz külpolitikai titkosszolgálati törekvésekben a Balkánon, akkor ez egyértelműen az orosz stratégiának a felvállalása. Az ortodox egyház a Balkánon egyértelműen az orosz érdekeknek a képviseletét látja el. Montenegró NATO csatlakozásának a gátolására irányuló törekvésektől kezdve sorolhatnám az erre a montenegrói puccs kapcsán is az orosz ortodox egyház állítólag játszott szerepet, de tudta ezt a francia titkosszolgálat is, akkor, amikor mindent megtett annak érdekében, hogy orosz kormányzati épületek mellett épülő ortodox templomnak az építését megakadályozza, mondván azt, hogy itt az orosz titkosszolgálat fog különböző rendszereket, lehallgató rendszereket elhelyezni. Tehát ez egy közismert dolog, azt gondolom, a picik is foglalkozik ezzel a területtel, ezzel tisztában van. Ami a kérdést egy kicsit elgondolkodtatóvá teszi, az az, hogy ugyanez gyakorlatilag a kommunizmus helyére lépett állami ideológia Oroszország esetében, tehát ez adja most már a nemzeti identitásnak az alapját, tehát egy bizonyos értelemben egy szekularizálódott állami ideológiáról beszélünk, de mégis megvan az irracionális dimenziója is, és innentől fogva, nyilván onnantól fogva, hogy egy politikai vezető már az irracionálisra is építi a maga külpolitikai és katonai
expanzióját, onnantól fogva ugye kiszámíthatatlanabbá is válik, illetve kérlelhetetlenebbé válik a dolog, mert a jó és a rossznak ugye a dimenziójába találjuk magunkat, tehát nem pusztán két állam húzakodik azon, hogy na, kinek nagyobb a befolyása, hanem adódik ehhez egy kicsit egy ilyen kis irracionális, transzcendens dimenzió is, ami általában az eszkaláció irányába szokta ezeket a folyamatokat elmozdítani. Nagyon érdekes. Van ugye egy másik nagyhatalom, amely komoly és agresszív lépéseket tesz annak érdekében, hogy befolyásra tegyen szert Európában is, ez Kína. Kína nem fegyverekkel zsarol és támad, mint Putyin, hanem pénzzel és gazdasági érdekekkel. Jelent ez a konfliktus Kína és Oroszország között, mármint hogy kitesz szert nagyobb befolyásra Európában, valami jelentőség ennek tehát van-e, vagy e tekintetben ők egymással simán meg tudnak egyezni? Itt taktikai szövetségről lehet szó, és van szó. Egyébként érdekes, hogy Anatolij Golicin, egy nagyon neves KGB-s defektor, aki még a hidegháborúban állt át annak a nyugati táborban, ő egy elég hosszú könyvben fejtegette azt, hogy a kínai és a Szovjetunió állítólagos szembenállása az csak egy eljátszott dolog, tehát az szintén egy titkosszolgálati manőver, dezinformáció, a nyugatnak a megtévesztésére irányuló manőver. Sokan vitatták ezeket a nézeteket, ő mondjuk mint insider beszélt erről. Jelenleg egész biztos, hogy nem minden területen egyeznek Oroszország és Kínának az érdekei, de az első számú ellenség az mindenképpen az Egyesült Államok. Nem hiszem, hogy az Oroszország... Mind a két ország Mind a két ország, igen. Nem hiszem, hogy Oroszország abban lenne érdekelt, hogy most vegye át valaki más az Egyesült Államoknak a vezető pozícióját. Oroszország abban az érdekelt, hogy ne legyen senki vezető pozícióban. De ahhoz, hogy kiüsse a jelenlegi vezetőt a pozíciójából, ahhoz taktikai szövetséget kell és érdemes kötnie el Kínával. Hát nem véletlen, hogy a mostani találkozó az orosz és a kínai elnök között 2013 óta 38. volt. Azért ilyen sűrűn nem szoktak csak úgy találkozgatni állami vezetők, hogyha nincs sok közük egymáshoz. Igen, de a közlemények szintjén ez nem tűnt sem túl barátinak, sem túl ellenségesnek. Tehát valahol megmaradt a semmitmondás szintjén, ugyanis a közleményben ugye valami ilyesmi volt, hogy támogatják egymás érdekeit azon külső erők ellen, amelyek megpróbálják alásni a biztonságot és a stabilitást a közös szomszédos régiókban, de mégis úgy hírlik, hogy Kína nem nézi nagyon jó szemmel Putyin offenzíváját Ukrajnával kapcsolatban. Ha ez igaz, akkor kérdezem, hogy mivel magyarázott. Én látok egy másik álláspontot is, mintha most páholyba helyezkedett volna a kínai vezetés, és azt nézi, hogy mi a nyugati világ válasza Oroszország offenzívájára. Hát az, hogy úgy hírlik, ez egyelőre tényleg csak hírlés, tehát hogy ezek ilyen következtetések vagy spekulációk, a szövegnek az olvasta következtében. Én ebben nem vagyok annyira biztos, nem kizárható természetesen ez sem, de ugyanolyan lehetséges hipotézis az is, hogy a kínai fél azért nem vette bele az Ukrajnára történő konkrét utalást, mert követve egyébként az évszázadokra visszamenő kínai taktikát, nem akarta magára túlságosan felhívni ebbe a konfliktusban a figyelmet, pontosan azért, ahogy el is hangzott, hogy inkább tűnjön úgy, hogy ő most ezt páholyból figyeli ezeket az eseményeket, nehogy az Egyesült Államok túlságosan odafigyeljen, hogy esetleg Kína is Tajván kapcsán egy hasonlóra készül. Mert ugye Tajván szerepel a szövegben, Oroszország ugye utal arra, hogy megkérdőjelezhetőnek tekintik azt, hogy Tajván Kínához tartozik. Azzal, hogy Kína ki tudja, hogy véletlenül Kína kérésére Ukrajna nem került bele, azt is akarhatták elérni, hogy ne tűnjön úgy, hogy ők érdekelt felek az orosz-ukrán konfliktusban. Mert azzal magukra irányítják az Egyesült Államoknak a figyelmét, ami taktikai szempontból nem lenne okos dolog. Jobb a szélcsendben szépen helyezkedni, és felkészülni arra, hogy amikor úgy alakulnak itt a dolgok, hogy Amerika nem tud figyelni, vagy eléggé szétfeszíti már az amerikai-európai szövetségesi rendszert az ukrán konfliktus, akkor meglépjék a tajvani beavatkozást is. A kínaiak, igen, mert azt már mondjuk egy amerikai európai szövetségesi összefogás már nem bírná el azt a feszültséget, hiszen ott is osztottak az érdekek. És nem úgy van ez itt is, mint általában az autokraták alkalmi szövetségeivel, hogy tudnék, nehezen szoktak kompromisszumra jutni, legalábbis ez a látszat, de ha jutnak, akkor is azt is az első adandó alkalommal, ha az érdekeik úgy kívánják, akkor kijátszva egymást, mégiscsak egymás ellenében törnek.
még egyszer mondom, hogy egy taktikai szövetség, ez azt jelenti, hogy a pillanatnyi érdeke azt diktálja, én azt gondolom mind a két félnek, Kínának és Oroszországnak is, hogy összefogjanak a közös ellenféllel szemben, de Kína is pontosan tudja azt, hogy Oroszország nem akar alárendelődni neki. Tehát, hogy a következő lépés az lesz, hogy megtegyen mindent annak érdekében, hogy Kína lehessen a szuperhatalom, az egyedüli szuperhatalom a világban. Épp ezért hordoz rengeteg fajta eszkalációs lehetőséget ez a konfliktus most. Nem az ukrán konfliktusra gondolok most csak, hanem az a megváltozott, az a destabilizálódott világrend, amelyben most élünk. És Kína és Oroszország közül melyik van most éppen dominánsabb pozícióban, azaz ki mondjuk az erősebb és fejlődőképesebb? Ez némiképpen költői kérdés, mert azért látjuk jól, hogy Kína ezerszerűen, én csak azt hasonlítottam össze egy tanulmány kapcsán, hogyha 1990-től nézzük az elmúlt 30 évben Kína fejlődését, illetve Oroszország fejlődését, ezek nem összehasonlíthatók. Tehát Oroszország egy helyben topog, hanem visszafelé lép, miközben ugyanaz a 30 év állt rendelkezésére, mint Kínának. Kína pedig, ha más nem a technológiai iparban, utolérhetetlen előnyre tett szert. Oroszország is, mintha azért rá lenne szorulva a kínai technológiára, a kínai pénzre, a kínai piacra és Kína politikai támogatására, így Pekingnek, gondolom én, nyilván csak nyernivaló lehetősége van ezzel, hogy páholyba ül, figyel, és mégiscsak átadja a kezdeményezés jogát Oroszországnak, de végül is bármire is fut majd ki ez a konfliktus, Kína ebből csak nyerhet. Magyarán tehát, mintha Kína lenne felül, hogy rögtön válaszoljuk az általam föltett kérdésre. Hát a rövid válaszom az, hogy igen. Egyértelmű, nyilván ez az orosz gazdaság ugye nem éri el az olasz gazdaságnak a szintjét sem, tehát hogy demográfiailag ugye, ha népességet nézzük, akkor pont tizedannyian vannak, mint a kínaiak, és egyébként nagyon hanyatló Oroszország demográfiailag. 2021-ben 1 millió fővel lettek kevesebbek, ami azért rengeteg, egy 140 milliós ország esetében is. Kína is egyébként demográfiailag nagyon komoly problémákkal küzd, ezt tegyük hozzá, csak azért nem mindegy, hogy 1,4 milliárdról van szó, vagy pedig 140 millióról. És nagyon komoly strukturális gazdasági problémákkal is küzd Kína. Ez egyébként már néhány évvel ezelőtt is látható volt, tehát korán sem olyan rózsás azért a helyzet, mint amennyire ezt így sztereotíp módon szoktuk gondolni, de tény, hogy össze nem hasonlíthatóak. Tény, hogy Oroszország viszont annyi atomfegyverrel rendelkezik, hogy ez bizonyos ideig bebiztosítja azt, hogy nagyon komoly konfrontációval nem kell szembesülnie, viszont gazdaságilag nagyon kiszolgáltatott, főleg akkor, hogyha a fosszilis energiahordozók kifutnak, mert elfogynak, vagy pedig az igény rájuk csökkenni fog, akkor Oroszország igazából, mivel nem diverzifikálta a gazdaságát, sajnos ezt az esélyt elmulasztotta, ez lett volna az óriási lehetőség Oroszország előtt, ezt eddig elmulasztotta, akkor Oroszország nagyon komoly problémákkal fog szembesülni. Még mindig a kínai-orosz viszonyt érintve, Szergej Lavrov orosz külügyminiszter most első alkalommal jelentette ki, amikor Kínában járt Putyin, hogy Moszkva Kína részének tekinti Tajvánt, Xi kínai elnök pedig katonai eszközöket sem zárt ki Kína és Tajván újraegyesítése érdekében. Miért érzi úgy, és ez komolyan érdekel, miért érzi úgy Kína, hogy Tajván függetlensége őt gyengíti? Hát ez megint geográfia, tehát a térképre kell néznünk, és láttunk el azt, hogy Tajvan hol helyezkedik el, dél-kínai tengeren, egy olyan övezetben, amely fölött, hogyha Kína nem szerez befolyást, és az Egyesült Államok szerez befolyást, akkor az katonai szempontból fenyegetheti a dél-kínai tengeren zajló kereskedelmet, ahol egyébként a kínai kereskedelmek egy nagy része zajlik, és a világ kereskedelmek is egy nagy része zajlik. Az Egyesült Államok azért helyezkedik ezzel szemben, mert nem akarja azt, hogy Kína az ott a térségben lévő egyéb más országok, az Egyesült Államokkal részben szövetséges országok rovására domináns legyen katonailag is ebben a térségben. Nem akarja azt, hogy kijusson katonailag a Csendes-óceánra. Tajvántól már elérhető távolságról van a Guami meg a Hawaii amerikai katonai támaszpontok is. Tehát ez az Egyesült Államoknak ezért nagyon fontos. Ő számára kereskedelmileg kissé-kevésbé, mint Kína számára, de számára is természetesen. Kína számára viszont meghatározó módon. Tehát a kereskedelmileg a meghatározó része zajlik ebben a térségben. És hát ugye
a katonai érdekérvényesítés és hatalmi projekció szempontjából fontos a földrajz. Hatalmas Kína miért nem rohanja le a kis Tajvánt pillanatokon belül? Hónapok óta megy ez a húzavona, akkor miért nem? Hát azért, mert az Egyesült Államok kilátásba helyezte, hogy akkor vele gyűlik meg a baja. És ez az óriási nagy kérdés a Tajván kérdés kapcsán, hogy vajon Kína bevállalja ezt, tehát egyértelmű az, hogy az Egyesült Államok katonailag be fog avatkozni, vagy pedig nem. Ez pillanatilag nem teljesen egyértelmű, de nagy az esélye. Azért van nagy esélye annak is, hogy Kína az elkövetkezendő néhány éven belül fogja ezt végrehajtani, mert ez az az időablak, amikor még ezt megteheti, amikor még ott az adott földrajzi térségben az a katonai képességei nagyobbak, mint az Egyesült Államoknak, és nagyon gyorsan számottevő katonai ellenállás nélkül tudja ezt az akcióját végrehajtani. Tehát úgy, hogy meglepetésszerűen és amerikai katonai életek veszélyeztetése nélkül. Nyilván, hogyha komoly konfliktus, katonai konfliktus lenne, mert tele lenne ott amerikai katonával a térség, akkor ez garantálhatóan egy második Pearl Harbornak lenne minősíthető. Így is megvan rá az esély egyébként. Nem véletlenül fejleszti az Egyesült Államok bizonyos angol száz országokkal összefogva a katonai képességeit a térségben. Ez hamarosan be fogja érlelni a gyümölcseit, természetesen nem egyik napról a másikra lesznek készen azok a tengeralattjárók, amelyek most elkezdenek készülni, de onnantól fogva Kínának az esélyei nagy mértékben csökkenni fognak. Tehát van akkor ezt mostanában kell Kínának foganatosítani? Igen. Tehát ha valamikor akarja, akkor most van rá esélye, mert néhány év múlva már nem lesz olyan fajta túlerőben, mint amellyel most jelenleg rendelkezik a térségben. Egyébként itt bele kell érteni a légvédelmi, ballisztikus rakétáit is, amelyben Kína nagyon-nagyon fejlett, és a térségben különösen. Egy abszurd dolog történt nemrégiben, nem tudom, hogy ezt olvastad, de nekem megragadta a figyelmemet, idehoznám. A HVG újságírója szerint 2021-ben 2 ország volt a világon, amely hajlandó volt látványosan és nyíltan szembe menni Kínával. Az egyik az Egyesült Államok, amely még mindig ugye a világ legnagyobb gazdasága. A második, és ez az érdekes, a kicsi Litvánia, ugyanis a jobboldali litván koalíciós kormány tavaly nyáron engedélyezte, hogy tajvani képviseleti iroda néven kirendeltséget nyissanak Vilniusban. Na most mire az 1,4 milliárd lakosú nagyhatalom Kína kereskedelmi embargót vezetett be a 2,8 millió lakosú Litvániával szemben, mert idézem, ahogy Kína indokolta, a Tajván megnevezés használata sérti Kína szuverenitását, területi épségét, súlyos beavatkozás jelent a kínai belügyekbe, valamint rossz nemzetközi precedens teremt. Hosszú egyezkedés indult, amelyben részt vett az Európai Uniótól kezdve a Kereskedelmi Világszervezetig mindenki, és lehet, hogy a végén Litvániának meg kell hátrálnia, vagy már meg is hátrált, nem tudom. Abban igaza van a kínaiaknak, hogy ez precedens teremt. Tehát ezért tartanak tőle, mert nevetségesnek tűnik elsőre, hogy most miért ugrál. Igen, mert azon múlna Kína tekintélyes biztonsága, hogy a kis Litvánia használja a Tajván kifejezést, vagy nem? A litvánok nyilván azért állnak ebbe a konfliktusba, mert számukra is precedens. Tehát ők abból indulnak ki, hogy nehogy már az legyen, hogy van egy nagy ország, egy nagy birodalom, amely a kisebb országokat bekebelezi. Ugye ennek ők az elszenvedői voltak korábban, és félnek attól, hogy elszenvedői lesznek a későbbiekben is. Tehát ők ebbe a konfliktusba saját párhuzamukat érzik Oroszországgal. Így van, pontosan, és egyben azt gondolom, hogy az amerikaiakkal fennálló szövetségnek az erősítése irányába is mutat ez, hiszen pontosan tudható az, hogy az Egyesült Államok szintén ezt az irányt követi Tajvan vonatkozásában. Háborús megállapodás születhet Kína és Oroszország között? Tehát, hogy ha te megtámadod Ukrajnát, én megtámadom Tajvánt, és így megosztjuk a világ erőit, illetve a világ figyelmét. Hát ad abszurdum, én ezt nem zárnám ki. Nyilván ez egy nagyon érzékeny és komplex forgatókönyv. Mint ilyen összefoglaló elv, azt gondolom, hogy valami ilyesmiről lehet szó. Hogy ez mennyire kimondott, mennyire konkrétumokba menő, az már más kérdés, de egész biztos, hogy ez a barátkozás, ami Kína és Oroszország között fennáll, az ebbe az irányba mutat. Tehát mindenképpen az erőknek, az ellenfél erőinek a megosztására irányul. Ez szerintem a napnál világosabb.
Most akkor beszéljünk még a Balkánról, amely hát meglehetősen közel van hozzánk. Nagyon nehezen áttekinthető folyamatok zajlanak a Balkánon, most éppen Bosznia-Hercegovinában, amely az utóbbi talán 20 év legsúlyosabb belpolitikai válságát éri át. Az ország ugyanis ugye két egységből áll, a Bosznia-Hercegovinai Föderációból, illetve a Szerb Köztársaságból. Ez utóbbi Putyin hathatós támogatásával elindult a kiválás útján. Na most ennek a szakadár mozgalomnak a vezetője Milorad Dodik, aki még magánhadsereget is Putyin támogatásával szervez, legalábbis ez hírlik. Ha más nem is, ez mindent elmond voltaképpen arról, hogyan tekint a világra Putyin, bárki és bármi adott esetben, bármennyi emberélet is feláldozható azért, hogy Oroszország geopolitikai céljai teljesüljenek. Hát a Balkán kapcsán igen, most a legfrissebb ez a boszniai helyzet, amelyben a Putyinnal szoros kapcsolatot ápoló boszniai szerb vezető elindult valóban a kiválás útján, egyébként hathatós magyar támogatással is. Majd erről is beszélünk. És ez annak a daytoni megállapodásnak a határidőn kívül helyezését jelenti de facto, hogy finoman fogalmazza, amely lezárta az ott zajló a háborút. Ugyanakkor... A daytoni megállapodás volt az, amely a balkáni békét végül is szavatolta. Igen, így van. Ugyanakkor viszont az orosz terjeszkedés Bosznia mellett Montenegró, Észak-Macedónia és Szerbia vonatkozásában is abszolút megfigyeltük. Most a boszniai helyzet az egy teljesen nyílt, és azt gondolom, hogy minden eddiginél hát egyértelmű, megint csak, hogy finoman fogalmazzak, beavatkozás a fennálló státuszkóba, a balkáni státuszkóba, ami igencsak merész ötlet, mert hogy általában, amikor a balkáni státuszkóba valaki beavatkozik, abból a 20. századi tapasztalataink szerint háború szokott lenni, és én ezt eléggé megrendülve figyelem. Na most Putyin ugye azért támogatja Dodikot, hogy lelassítsa vagy megakadályozza a nyugat-balkáni államok euróatlanti integrációját, miután a legtöbb jugoszláv tagország már EU-s és vagy NATO tag, tehát Oroszország NATO-n kívül akarja ezzel az a célja tartani ugye Szerbiát és Boszniát. A NATO csatlakozás megakadályozása az megint csak a felszín. Nevezzük úgy ürügy. Valójában az orosz megint csak hatalmi projekció, tehát befolyási övezetnek a kiterjesztéséről van szó, amely egy NATO tagsággal rendelkező ország esetében nyilván sokkal nehézkesebb, mint hogy az ország nem rendelkezik NATO tagsággal. Nem jelenteni Bosznia NATO tagsága azt, hogy Bosznia megtámadná Oroszországot, nyilvánvalóan szó sincs erről, tehát ettől nem kell tartani. Attól lehet tartani, hogy nehezebben lehet orosz befolyás alá vonni. Miközben Oroszország a Balkánon óriási lépéseket tesz katonai és gazdasági értelemben is a térség befolyás alá vonása érdekében. Na most különösen érdekes a balkáni magyar expanzió. A szlovén ellenzék már most is Magyarország gyarmatának nevezi a saját országát, tehát Szlovéniát. Olyan mértékűnek tartja a magyar pénzek és a magyar befolyás összefonódását a szlovén miniszterelnökkel, de sok magyar pénz megy ki Montenegróba, Észak-Macedóniába is, és nem csak gazdasági befolyásszerzés címén vagy okán. És most itt van ugye Bosznia-Hercegovina és a szerb szakadár mozgalom vezetője, ez a bizonyos Dodik, akivel a magyar miniszterelnök többször is tárgyalt, meglepő módon, és akinek állítólag 100 millió eurót, nagyjából 37 milliárd forintot ígért Orbán, hivatalosan gazdaságfejlesztések, de gondolom nem függetlenül Putyin céljaitól, ugye? Tudsz arra magyarázatot, hogy miért jó egy kis ország vezetőjének, nevezetesen Orbánnak, ha egy agresszív és kiszámíthatatlan nagyhatalom, azaz Oroszország szolgálatába áll? Hát szerintem itt egy értékválasztásról van szó, egy spekulációról van szó magyar részről, ami azt jelenti, hogy ők arra tesznek, a magyar külpolitika irányítói, hogy ez a nemzetközi rend, amiről beszéltünk, ennek vége. Ezen túl vagyunk már, a végóráit éli, és egy új rendszer fog felállni. Ebben az új rendszerben újra lesznek osztva a lapok, mások lesznek a vezetők, Európa a mai formájában nem fog tudni tovább létezni. Tehát abszolút stratégiai gondolkodás jellemzi szerintem a magyar felet. Én abszolút nem értek azokkal, akik azt gondolják, hogy mindez csak egy ilyen kis stílű, nem tudom, milyen pénzes ügyletekről szól, egyáltalán nem, ez egy stratégiai gondolkodás, és ebben mi az orosz lóra tettünk, meg a kínaira, Európával és az Egyesült Államokkal szemben. Hogy ez egy jó lépés volt-e, az már más kérdés. Egyrészt
nyilván értékválasztás kérdése, itt lehet azon gondolkozni, hogy két autoriter államról van szó, ahol mellesleg mind a kettőben üldözik a kereszténységet. Oroszországban csak a kereszténységnek egy bizonyos formáját, Kínában az egészet. Egy keresztény ország esetében ez nyilván kérdéseket kell, hogy fölvessen, de nem csak erről van szó természetesen, hanem minden más egyéb kérdésről is, ami egy autoriter államra jellemző. Ez lehet kérdés, hogy mennyire lehet vele egyetérteni, illetve a következmények szempontjából is érdemes azon elgondolkodni, hogy vajon nem volt-e túl korai ez a választás Oroszország és Kína mellett, vajon tényleg lefutott-e ez a küzdelem, illetve ennek a küzdelemnek a felerősítése a magunk eszközei által vajon nem egy önbeteljesítő jóslat lesz a negatív értelemben. Hát annak az eszkalációnak a súlyosbítása és az Európának az összeomlasztása, amelytől éppen, hogy megmenekülnünk kellene. Tehát ha azokat az erőket erősítjük, amelyek megfelelő konstruktív javaslattal, európai értékekkel egyező javaslattal nem rendelkeznek, akkor vélhetőleg azon erőket is erősítjük egyben, amelyek ennek az európai felépítménynek a lebontásában érdekeltek. Egyébként Oroszország bevallottan, és ez régi, több évtizedes orosz-szovjet stratégia, Európa megosztásában érdekelt. Ennek fényében már érthető a magyar miniszterelnöknek az a kijelentése, hogy nehéz lenne integrálni az Unióba mintegy 2 millió boszniai muszlimot. Emiatt nemrégiben Boszniában ugye le is mondták Orbán Viktor hivatalos látogatását. Azt lehet tudni, hogy a muszlim Orbán fejében miért egyenlő az ördöggel, hiszen az egész menekült politikájának is a muszlimoktól való félelemben tartás volt az alapja. De miért kell egy európai országot, Bosznia-Hercegovinát kívül tartani az Európai Unión a lakossága vallási hovatartozása miatt? Európában jóval több muszlim van, mint Boszniában, meg aki járt már Boszniában, azt pontosan tudja, hogy a boszniai muszlimok nagyon szekularizált és bizonyos esetben westernizálódott etnikumot képeznek, úgyhogy azok a félelmek, hogy Bosznia emiatt nem lehetne integrálható az Európai Unióba, szerintem abszolút eltúlzottak, és valójában azt a szándékot takarják, miszerint az orosz érdekek érvényesítését szolgáló ortodox érdekeket kell inkább érvényesíteni az ortodox szerbekkel szemben álló muszlimok rovására. Tehát akkor azt erősített továbbra is, hogy voltaképpen a magyar politikai vezetésnek ez a magatartása nem magyarázható mással, mint hogy már lecsatlakozott a világ új vélhető rendjének a két legerősebb hatalmához, tehát Oroszországhoz, illetve Kínához. Én azt gondolom, hogy igen. Nagyon sok lépés egyébként, ami a Balkánon is zajlik e tekintetben, már Ukrajnával kapcsolatban, Belarussziával kapcsolatban, ezek nem magyarázhatóak mással. Egyébként az EU csatlakozással kapcsolatban őszintén szóval olyan félelmei nekem is vannak, hogy már Magyarország csatlakozása is nagyon sokat ártott az Európai Uniónak. Mondom ezt úgymond magyarként. Tehát, hogy itt vannak nagyon eltérő politikai kultúrák, amelyek igazából csak lehúzzák és elnehezítik az Európai Uniónak a működését, és nem vagyok annak biztos, hogy nem lett volna szerencsésebb egy olyan dinamikus Európai Uniónak a megmaradása, és az ahhoz való bilaterális egyezményeken való igazodás, amelyet egy keleti európai államok nélkül működő, vagy bizonyos keleti-európai államokkal működő Európai Unió jelent. Nem vagyok meggyőződve én sem arról, hogy ehhez hasonlóan egy most azonnali balkáni csatlakozás az használna az Európai Uniónak. Nem véletlen egyébként, hogy a francia elnök sem örült ennek annak idején. Mások azt mondják, hogy ez viszont ki fogja szolgáltatni őket a kínai és orosz befolyásnak. Én azt gondolom, hogy van a kettő között mesdje, tehát vannak bilaterális egyezmények is. Norvégia sem, meg Svájc sem tagja az Európai Uniónak. Szóval lehet ezt komplexebben, kicsit szofisztikáltabban is ehhez a kérdéshez hozzáállni. Az tény, hogy ahogy Magyarország példáján is látható, önmagában az EU tagság nem gátja annak egyáltalán, hogy valaki egy másik szövetségesi rendszerhez tartozzon de facto. Térjünk még a beszélgetésünk vége felé vissza kicsit Amerikához, hiszen bárhol robban ki konfliktus a világban, az Egyesült Államokra igenis szerep hárul annak megoldásában. Szerinted Bidennel erősödött-e Amerika, vagy Donald Trump bukásával
éppen a republikánusok eltolódása erősödött szélsőséges irányba, és ezzel Amerika megosztottsága nőtt, azaz Amerika ilyen formán gyengült. Én azt gondolom, hogy gyengült. Tehát, hogy én abszolút nem tartoztam az optimisták közé, amikor a jelenlegi elnök győzött, nem az ő személye miatt feltétlenül, és az a polarizáció, ami beindult, egyébként már nem is csak Donald Trump alatt, tehát ez már jóval korábbra visszavezethető, de Donald Trump elnöksége óriási lökést adott ennek. Ez a polarizáció szerintem ez még messze nem állt meg. Tehát nekem mindig az a baj, amikor a politikai választásokat úgy nézzük, mint egy foci bajnokságnak a döntőjét, hogy győzött az egyik csapat, és akkor az győztes, és akkor onnantól fogva 4 évig nincsen semmi, de hogy is nem. Tehát ez egy organikus folyamat, folytatódik tovább. Trump minden korábbinál több szavazatot kapott, és az általa követett irányzat, annak ellenére, hogy olyan botrányokon van túl, hogy csak népszerűbb, mint valaha. Most hadd utaljak Egyesült Államok Nemzetbiztonsági Tanácsának a volt vezetőjére, aki nemrég megjelent cikkében írta arról, hogy egy új civil háború közeledik az Egyesült Államokban, és ő még a fegyveres összetűzéseket sem zárja ki. Egyesült Államokon belül? Egyesült Államokon belül bizony. Tehát szerintem egészen katasztrofális a helyzet ilyen szempontból, és ki tudja, hogy egy gazdasági vagy bármilyen más válság milyen módon tudja még ezt a polarizáltságot. Na de akkor az Egyesült Államok nincs, vagy rövidesen nem lesz abban a helyzetben, hogy erőt mutasson világpolitikai konfliktusokban. Jól értem? Igen, ez az, ami még komplexebbé teszi a világpolitikai konfliktusokat, mert hogy gyakorlatilag egy vákum keletkezik, amit hiába próbál az Egyesült Államok betölteni, de nem tud, mert egyrészt nincs meg hozzá az megfelelő elszállás és támogatottság belpolitikai értelemben, ugye ez kell, tehát ez nem úgy működik, hogy jövök és akkor csinálom, amit akarok, hanem kell hozzá ugye a kongresszusi, meg a közvéleménynek a támogatása is. Tehát ez mindenképpen egy nagyon-nagyon komoly probléma. Másrészt pedig az Egyesült Államoknak a presztízse már a Trump irányítás alatt óriási károkat szenvedett el a nyugati és egyéb szövetségesek előtt, és ez a presztízs nem állt helyre. Elemzők is rámutatnak arra, hogy innentől fogva azért a nyugati szövetségesek úgy tekintenek az Egyesült Államokra, hogy itt bármi megtörténhet. Tehát ki tudja azt, hogy a következő választásokon ki fog nyerni. Hát, és Trump azért olyan értelemben feljövőben van, így hogy minden esetre az ambícióiból nem adott le. Vagy ő, vagy egy általa jelölt ember simán megnyerheti a következő választásokat, és így elgondolkoznak a jelenlegi szövetségesek, illetve azok, akik azon hezitálnak, hogy most Kína mellé álljanak be, vagy az Egyesült Államok mögé, hogy érdemes nekünk az Egyesült Államok mögé beállnunk, mert lehet, hogy jön majd egy olyan új elnök, mint a Trump, aki egyébként azt mondta, ha jól emlékszem, a montenegrói NATO csatlakozás kapcsán is, hogy hát ezeknek fölösleges ide jönni. Tehát, hogy ugye meg az Európai Unióra, hogy az Egyesült Államok egy legnagyobb ellenség az Európai Unió. Tehát egy ilyen háttéren ugye az ember kalkulál hosszú távon, és lehet, hogy azt gondol, hogy akkor inkább egy modus vivendit, egy ilyen kis együttélési megoldást találjunk ki a kínaiakkal, mert az amerikaiakra úgyse számíthatunk. Tehát ez egy nagyon, nagyon jogos probléma. Erre bazírozhatnak ugye a kínaiak is, meg az oroszok is, és gondolhatják azt, hogy ez fog bekövetkezni, és ez felbátoríthatja őket arra, hogy belenyúljanak mondjuk egy Tajvan kérdésbe, egy ukrán, egy balkán, egy balti kérdésbe, és aztán lehet, hogy mégiscsak meglepetés fogja érni őket, mert egy katonai kataklizma az azért olyan mint egy sokkoló, vagy egy defibrillátor. Inkább ezt a analógiát hadd használjam, ami lehet, hogy helyre tudja állítani a nyugatnak a szívritmusát, és keményebb fele lesz Oroszországnak és Kínának, mint amire számít, és ebből lehet az igazán komoly fegyveres konfliktus, ez tud eszkalálódni a szövetségesi rendszereken keresztül. A Berkeley Egyetem egyik professzora a következőket írta, idézem, Amerika választási rendszere előregedett, igazságszolgáltatása láthatólag képtelen gyorsan fellépni az áruló politikusok ellen, a republikánusok egy potenciális autokratát favorizálnak, nyilván Trumpot, az ország éppen egy éve igen közel járt ahhoz, hogy összeomoljon az alkotmányos rend. Két másik egyetemi professzor pedig arról értekezik, a következő években jelentős instabilitásra kell felkészülni az Egyesült Államokban az erős tekintélyelvűség és a demokratikus tábor küzdelme folytán, alkotmányos válságokkal, politikai erőszakkal, de mégsem jut el odáig Amerika, hogy olyan stabil tekintélyuralom legyen, mint Magyarországon vagy Oroszországban.
A jelenlegi nemzetközi rend az 3 fő pillére alapul, egyrészt a nemzetközi szervezetekre, a nemzetközi normákra, és egy olyan koalícióra, akik ezek mellett a normák mellett nagyon határozottan kiállnak. Ezt a koalíciót alapvetően az euróatlanti együttműködés jelentette. Abban a pillanatban, hogy ez a koalíció meggyengül, már pedig Amerika visszavonulásával, illetve a presztízsének a gyengülésével maga a koalíció is meggyengül, innentől fogva mind a 2 másik pillér is, tehát a normarendszer is, és a nemzetközi szervezeteknek a szerepe, akik ennek a rendszernek a működését, az olajozottságát, a kompromisszumos tárgyalásoknak a lefolytatását ugye garantálják, ezek gyakorlatilag de facto ezek el fognak tűnni ebből a rendszerből, azaz növelik egy konfliktus kialakulásának az esélyeit, mert nincsenek meg a normáink, nincsenek meg azok a tárgyalási mechanizmusaink, nem működnek legalábbis, amelyek képesek, mint egy villámhárító levezetni az éppen kialakuló félben levő konfliktusokat, de emellett, tehát a rendszernek a gyengüléséből fakadó eszkalációs veszély mellett még egyszer arra hívnám a figyelmet, hogy ez felbátorítja a trombitorrókat, akik azt gondolják, hogy na most jött el a mi időnk. És nem biztos, hogy eljött az idejük. Illetve nem biztos, hogy olyan értelem eljött az idejük, hogy ez egy sima ügy lesz. Viszont arra, hogy csattanás legyen, a világháborúval fenyegető csattanás, akár az is benne van ebben a pakliban. Ad abszurdum, igen. Harari, ugye az híres, elismert izraeli történész író, legfrissebb írásában azt mondja, idézem, hogy a háborúk, azaz a konfliktusok elintézésének fegyveres módját visszaszorította az emberiség, és jól döntött, hogy régóta az oktatásba, az egészségügybe ruház be, nem fegyverekbe. Ezért érint mindenkit a Földön, hogy az oroszok most ismét a szomszédjukat fenyegetik. Mert ha újra ez lesz a norma, hogy a nagyobb országok legázolhatják a kisebbeket, akkor ismét ez szabja majd meg az emberi életet. Visszatér az erdőfarkas törvénye. És ezt már én teszem hozzá, akkor nem csak az a veszély fenyeget, hogy Putyin itt a szomszédban esetleg ukránokat öl és elzárja a gázcsapot, és mi akkor mondjuk a tábortűznél melegedhetünk az utcán, hanem azt is, hogy hazamenni sem lesz hová, mert a háború lerombolja az egész életünket, meg a megszokott kényelmünket. Talán ezért nem mindegy, hogy a saját vezetőink játszanak-e tűzzel, ide akarok csak kiukadni, szítják-e vagy enyhítik-e a konfliktusokat a térségben vagy a környezetünkben, mert ez, hát ahogy mondod, nem egy ilyen elvont nagyhatalmi játszma, hanem nagyon is az életünkről döntenek ezzel. Az igazi probléma az, hogy miért így van berendezve a világ. Én azt mondanám erről, hogy nincs berendezve a világ egyáltalán sehogy sem, hanem az emberi egoizmus hajtja, amit lehet kulturáltabb és kevésbé kulturáltabb formában érvényesíteni, és ilyen értelemben abszolút nem vagyok optimista, mert egyre többen vagyunk egy egyre kisebb helyen, tehát ugye a bolygónk nem lett nagyobb, viszont már 8 milliárdan vagyunk lassan, tehát hogyha ilyen sok egoizmus ilyen picike helyre beszorul, akkor abból egyből előbb-utóbb, hogy úgy mondjam, kocsmai verekedés lesz. Tehát ez tényleg egy törvényszerűség. Nagyon, nagyon kiábrándítónak tartom az összes nagyhatalomnak a tevékenységét ilyen szempontból végső soron, de már önmagában az is egy óriási eredmény, hogyha tudatában vagyunk annak, hogy mi készül, hogy ezek a különböző válságjelenségek, ezek nem ilyen egyedi, egymástól független dolgok, hanem egy részük teljesen összefügg, a másik részük pedig egymással össze fog majd érni, és szinergiát fog képezni, és egy olyan eszkalációt fog elindítani, amire már csak pánikból tud az ember reagálni. Tehát a pániknál minden jobb. Tehát ezért nagyon érdemes ezeket tudatosítani, ezeket a kérdéseket, ezekre felhívni a figyelmet, ha az embernek van rá lehetősége, mert olyan affinitása van, vagy olyan szakmája van, akkor ezeken valamilyen szinten tompítani, de végső soron nekem illúzióim ezzel kapcsolatban sajnos egyáltalán nincsenek. Hát ez a végszó, nagyon sok mindent hallottunk és tanultunk tőled, úgyhogy köszönöm szépen, megint nagyon hasznos volt a találkozásunk, és akkor talán fél év múlva, ha még lesz világ, és megússzuk ezt a mostani konfliktust, akkor folytassuk valahonnan innen, jó? Köszönöm szépen Buda Péternek. Köszönöm is. De most még nem köszönünk el önöktől, jön néhány ötlet, egy másik fontos kérdés a klímavédelem érdekében. Vince Kata sorozatának következő részét látják, hallják most.
Fűr Anikó vagyok, színész. Két dolog az, amit azt az érzésem, hogy világszinten próbálják erőnek erejével leszoktatni az embert a gondolkodásról és a felelősségvállalásról. Így sokkal kényelmesebb azoknak, akik irányítani szeretnének bennünket. De hogyha mégis így van, akkor én alanyi jogon megkérdezem magamtól, hogy én mit tudnék ebben a globális dologban, ebben a nagyon aggasztó folyamatban, miben tudnék én jótékonyan hatni, mint homo sapiens, mondom én így magamról nagyképűen. Szerintem nem elhanyagolható, mert hogy 8 milliárdan vagyunk lassan, és ha mindenki csak megteszi ezt az icipicit, hogy a saját portája előtt sepreget, és azt a kicsit megcsinálja, megteszi, ami rajta múlik, akkor szerintem ezen azért lehet progresszíven változtatni. Nekem az a dolgom, hogy végig gondoljam, hogy mik azok az apró momentumok, amikben én tudok tenni. Tehát amiben én tudom a magam és a gyerekem, meg aztán az egész emberiség helyzetét egy kicsit javítani. Én azt gondolom, hogy a szemlélettel van nagyjából a legnagyobb baj, hogy most úgy viszonyulunk ez az egész kérdéshez, ez az ökológiai katasztrófához, szerintem, ami már zajlik, mint egy kicsit, hogy süllyed egy hajó, és valaki, egy néhány ember itt sikítozva mondja, hogy emberek gyorsan szálljatok a mentőcsónakba, és csináljátok, amiket, és valahogy így lepöckölik az emberek, hogy úgyis, hát mi most ne hőzögjünk, már ilyen volt, minden, de szerintem a hajó az süllyed, csak az a kérdés, hogy sajnos, hogy mikor, tehát hogy ezt lehetne lassítani nekünk egyenként. A másik dolog, hogy ez a soknál több az elég. Tehát ez jó lenne, hogyha motto szinten mindenki beépíteni az életébe. És akkor ez már egy kapaszkodó ahhoz, hogy mihez is nyúlunk, mit is veszünk, mennyit fogyasztunk, mi fontos, mi nem fontos. Na hát most a szemléltető oktatás következik. Úgy érzem magam, mint egy főszakács egy főzős műsorba, de hát szerintem így volt a legegyszerűbb, mint hosszan beszélni ezekről. Ezt tudnám le először, bár nagyon kedves barátnőmtől kaptam fém szívószálat, ez az egész szívószál problematika számomra érthetetlen, mert mint szívószál, mint tárgy szerintem teljesen fölösleges. Tehát, hogy a szívószál problematikát nem tudom átérezni, de azért ennek dacára megmutatom, hogy milyen gyönyörű fémszívószálat kaptam, kis mosóval, tehát abszolút higiénikus, kis vászontasakban. Akkor például, hogyha vásárolni megyünk, akkor itt van jó kis 100 000-szer felhasználható, mosható raffia szatyrok, illetve textilszatyrok, az ember nejlonzacskót, akkor a zöldségeknek, amikor így látom, hogy így a nejlonzacskót tépik le 866-szor, akkor úgy így kicsit megy fel bennem a pumpa, néha be is szólok, egyszer meg fognak verni, de se baj, az szent ügyért, bármit. Itt vannak ezek a kis mindenféle kiszerelésben és méretben kapható zsákocskák, amit az ember szintén, hogyha úgy találja már egy pár hónap múlva, hogy piszkos, akkor beteszi a mosógépbe és röviden kimossa, nem mindegy, hogy mivel teszem hozzá. Itt van például ez a csodálatos találmány, ez ugyan kívülről műanyag, viszont, hogyha hihetünk a csomagolásnak, 210-szer lehet használni ezt a mosótojást. Én egy kicsit szkeptikus voltam azelőtt, próbáltam persze mosószódát, meg ilyesmit használni, ilyen természetes dolgokat azelőtt is, de szerintem ez tényleg egy forradalmi újítás. Gyönyörűek lesznek a ruhák, lágyak, szépek, aszínesek, a fehérhez egy kis mosószódát, hogyha adagolunk, hogy hófehér legyen, elképesztően klassz, nagyon-nagyon jó. És hát mondom, semmiféle, maga az összetétel, tehát a betét, amit utána lehet tölteni, mit tudom én hány mosás után, az is maga környezetbarát, tehát semmiféle károsító hatása nincsen, tehát ezzel lehet kimosni a zsákocskákat. Akkor itt vannak ugye az utántöltők, vannak a csomagolásmentes boltok, most már nagyon sok helyen, erre rá lehet kattintani, és mosószert, mindent az ember, hogyha oda viszi a kis tárolóedényét, akkor ott azt bele lehet méretni. Tehát ez nagyon jó, ha meg mégsem, ha meg éppen rohanunk éppen, és egy olyan bolt akad az utunkba, ahol ilyen utántöltőket, meg a koncentrátumokat ajánlom mindenki szíves figyelmébe. Akkor ezt nem hoztam, de vannak ezek a jó kis ételhordó dobozok.
hogyha valahova megyünk, akkor ne abban vigyük el, ami egy újabb és újabb és újabb műanyag edényben, hanem vannak ezek a jól zárható, igaz, hogy műanyag, de üveg kivitelben is található dobozok. Például a gyerekemnek a szörpös üvegét, amilyen cukormentes szörp volt, ezt remekül lehet használni, az ember után tölti 1000-szer vízzel, ásványvízzel, mégpedig mi otthon ballonos vizet használunk. Ezt hozzák, viszik, ásványvizet iszunk, és még sincs műanyag termelés és károsanyag kibocsátás. Az árértékarány nyilvánvalóan egy darabig összefügg, hogy drágábban jobb minőséget tudunk vásárolni, de szerintem egy határ után ez már csak egy póz. És hát én értem azt, hogy aki minél, hogy mondjam, hogy a Szűcs Krisztián mondta a Heaven Street 7-ben, hogy hiába tekered a külső hangerőt, sose nyomod el a belülről jövőt, tehát lehet több 100 000 forintért vásárolni csizmát és több millió forintért ruhát, hogyha az emberben ott álltunk az a nagy-nagy űr. Tehát javasolnám a könyvtárakat, és szintén ez a veszőparipám a gondolkodásra tudnék visszatérni. Tehát nem érdemes, és én ezt egy kicsit olyan, mondom, felelőtlenségnek, meg ostobaságnak érzem. Nagymamám mondta mindig, és ő volt rá az élő példa, hogy a ruhát viselni kell tudni. Hiába van valakin millió forintos ruha, hogyha nem tud benne megjelenni, ha nem tudja hordani. Ezt tudni kell. Ez a jó kis pulóver, meg a nadrágom is, ez azt hiszem, hogy ez 100 forintos nadrág. A Bosnyák téri piacról egyik kolléganőmtől kaptam ajándékba, ezt pedig magam turkáltam, nem tudom, hogy ezt mondhatom-e, a Humana hálózatban, aminek nagy rajongója vagyok. Vettem a gyerekemnek, és sőt, még magamnak is ott 200 forintos árban is nagyszerű ruhadarabot. Ez speciál, nagyon drága volt, mert ez 1800 forint volt. Többet már nagyon sajnálok, már a többiért már szisszenek, tehát hogy kabátot vettem magamnak 1800 forintért, a finnyásabbak kedvéért second hand, hogyha úgy jobban tetszik. Sem a fogmosásnál, sem a zuhanyozásnál, sem a mosogatásnál nem úgy néz ki a dolog, hogy megengedjük a vizet, aztán közben fütyörészünk és hektoliter számra folyik a víz, hanem benedvesítjük magunkat, az edényt, stb. Elzárjuk a vizet, leszappanozkodunk, vagy megmossuk az edényt, és utána leöblítjük. Tehát ezen is lehet spórolni. Akkor nem kell 200 fokra fűteni a lakást például, hanem 20-22 fokra, és a nagyon fázósoknak az is elég. Az most mondjuk nem példaértékű, hogy a Nagy-Britanniában a frissen született csecsemőket 17 fokos szobába viszik haza, de hát ők a britek. Ez egy más kérdés, mi szeretjük a meleget, de amikor mondjuk azt látom, hogy a lakótelepi távfűtésnél decemberben mínuszban nyitva vannak az ablakok, mert olyan rettenetesen melegre fűtik a lakásokat, amit teljesen fölösleges, és az utcát fűtjük. Ez szerintem még mondjuk hideg ország, szegény fejlődő Svédországban sem engedhetik meg maguknak az emberek. Ha valaki nagyon fázós, akkor a régió találmány, úgy hívják kardigán, akkor fel lehet venni. Tehát rengeteg pici részlet van, amiből összetevődik az egész, és ugye hát mindennel összefügg. Ha mindenki egy icipicit átgondolná a napi praxisában, hogy mik azok az apróságok, amikkel tud javítani a maga, a gyereke, és így ugye az egész bolygónak az életén, akkor ezt tegye meg. Ez kutya kötelesség. Főranikó vagyok, és megpróbáltam mindent belesűríteni ebbe a pár percbe, biztosan nagyon dühös leszek, mert egy csomó minden még ezután fog eszembe jutni, de én csak azt tudom tanácsolni, hogy használják a fejüket, gondolkodjanak, és a mindennapokba építsék be, hogy egy kicsit figyeljenek oda. Nem a környezetre, önmagunkra. Hol találkozik a múlt és a jövő? A jelenben. Ne csak figyeljük, legyünk aktív részesei a fejlődésnek, mert minden lépés egy befektetés is a környezetünkért, a világért. Ne csak legyen, tegyen is a jelenben a jövőért. Raiffeisen Bank a fenntarthatóságért. A jövő időben. Ez is érdekes volt. Mára ez volt a podcast. Újra kérem, hogy iratkozzanak fel a YouTube-on vagy a Facebookon, lájkoljanak, ha méltányolják munkánkat, és
Annak is örülünk, ha anyagilag is támogatják a műsorkészítésünket, akár a Patreonon keresztül, akár közvetlen utalás formájában. Mindkettőnek a leírása például a YouTube csatornánk képernyője alatt részletesen megtalálható és olvasható. Friss beszélgetéssel legközelebb 2 hét múlva jelentkezünk, a jövő héten pedig hétfőn, kedden, szerdán és csütörtökön, mind a 4 este 8 órakor egy-egy korábbi műsoromból teszünk fel sokak számára talán emlékezetes részleteket, mind a YouTube-ra, mind pedig a Facebookra. A múlt csütörtökön tettük fel például a még 97-ben készült interjúmat Hitler keresztfiával, Martin Bormannnal, ami igazi kuriózum, én azt hiszem. Ennek a podcastnek pedig most van vége.